Sziasztok! Ez a Lélekbúvárok kultúrák között 25. beszélgetése. Nagyon örülök, hogy itt vagytok, és ma ilyen még soha nem volt, hatan vagyunk, aminek nagyon-nagyon örülök. Talán azért is, mert megint eltelt hosszabb idő, mint ami szokott, és gyűlnek a kérdések bennünk, meg a gondolatok. És hát nagyon örülök, hogy egyre többen bekapcsolódnak, úgyhogy be is mutatnám ma Ritter Andreát, aki az új vendégünk, és nagyon-nagyon köszönöm, Andrea, hogy velünk vagy, klinikai szakpszichológus, pszichoanalízis kutató Budapestről, úgyhogy nagyon köszönöm, hogy itt vagy. És a többiek, akiket már ismertek, Indriás Krisztián, szintén Budapestről, Erdődi Nagy Edit, Amsterdamból, ő is már volt velünk és beszélgetett velünk, Tarafás Laura Írországból, ő is többször volt velünk, és Csebuk Rita szintén, most éppen, hol vagy Rita? Erdélyben vagyok, Igen. amúgy, Most, most igen, igen, mert múltkor éppen utaztál, amikor beszéltünk a igen. utazás közepette. Tényleg igaz. Igen. Szóval ma az a témánk, hogy az identitás nyomában. Gondolkodtunk, hogy mi legyen, ugye a legutóbbi beszélgetés az a megérzésekről volt, és akkor azzal kapcsolatban előjöttek ilyen kérdések, hogy igazából ez a belső én, aki ezeket a megérzéseket valahogy így detektálja, az ugye milyen sokféle lehet, és hogy különböző részeink különbözőképpen érzékelik a világot, és pont a Rita vetette fel egyébként, ha megnézitek az utolsó beszélgetést, hogy talán lehetne arról beszélgetni, hogy mik is bennünk ezek a részek, vagy egyáltalán, hogy az önismeret, meg az identitás kérdés, hogy kik is vagyunk, meg hogyan, az ugye pontosan hogyan alakul, a különböző kutatások mit mondanak erről, és mondjuk ti, mint terapeuták, ezzel hogyan dolgoztok. Úgyhogy szerintem kezdjük el azzal, ki fogunk térni társadalmi kérdésekre biztos, mert mindig így van, tehát soha nem úszok meg, hogy a végén társadalmi kérdések fele megyünk, mert ugye ez közös mindannyiunkban, hogy azért is indítottuk ezt a beszélgetést, hogy egy kicsit átgondoljuk, hogy ebben a társadalomban, amiben élünk, ami ugye egy nagyobb egység, mint a család, de a család is nagyon fontos. Ugye Edith ezért van itt, hogy például arra biztos, hogy ki fog térni, hogy a családon belül mit és hogyan, hogy akkor mit is jelent. Szóval, ha felvetem ezt a fogalmat, vagy feldobom nektek ezt, hogy identitás, akkor így mi a viszonyatok hozzá, vagy hogy kényelmes, nem kényelmes, bonyolult fogalom, mit gondoltok róla egy elsőre? Identitás. Na? A történetünk, az újra és újraírt történetünk, egy elbeszélés, hogy mi minden történt velünk, mi mindent, mint aktorok, mi mindent tettünk azért, hogy ahogy a sorsunk alakul. Szóval egy olyan regény, aminek egyszerre vagyunk az írói, részben az olvasói, lektorai, Tehát és kicsit ilyen narratív, tehát a narratíva kiadói. felől. Aha, tehát kicsit ez az elbeszélt identitás, aha, vagy a megtörtént, aha, Főszereplői is vagyunk néha, meg néha, írói. Ez tényleg fura, aha, hogy aha, szóval valami köré építkezünk, nem? Valami ilyesmi. Hogyha így, nem tudom, emlékeztek, ugye ugye a Rikör foglalkozott sokat először ezzel az identitás dologgal, ugye, és ugye ő ez az ID, tehát ugye ez a valami központi mag, ami ugye nem, tehát, hogy valahogy így nem változik. Tehát van valami, ami állandó, de minden más körülötte változik, és folyamatosan átalakul. És ugye a Rikőr valahogy így fogalmazta meg ezt, hogy az identitásnak mindig megvan ez a kettőssége, hogy van egy központi mag, amiben az állandóság fontos, hogy ott legyen, hiszen a személyiség nem eshet szét, de közben meg van ez a folyamatosan változó burok, ami ott körülötte, mint egy ilyen amorf valami változik, és ez nagyon érdekes, hogy az hogyan. Ugye nekem ez így ugrott most ugye elsőre be, hogy ez valahogy innen indult, ez az egész identitás kutatás, meg identitás kérdés. Uh-huh. meg van ennek egy Igen. folytonossága, szóval, hogy a gyerekkori, 4 éves kori létem és a mostani létem között azért van valami kontinuitás, Uh-huh. amire úgy rá kerülnek a történetek. De bocsánat, Editet lehet, hogy megszakítottam. Mondjátok. Nem.
még egy dolog, amihez Timi hozzá tudnék csatlakozni, ez bennem mindig, amiről meséltél, a labirintusnak a képét hívja amúgy elő, de Uh-huh. nem az a sima statikus, hanem tudjátok, a Harry Potterben mozognak a lépcsők, ugye, ahogy sétálsz a kastélyban, Uh-huh. és valahogy ezt hívja be, és aztán tudjátok, mindenféle szép kincs van a labirintusban. Uh-huh. Ez jutott csak eszembe. Uh-huh. Oké. Okay. Andi? Nekem meg az van, Uh-huh. ugye visszakapcsolva a múltkorira, hogy ugye a családteráp, ez az IFS, az Internal Family System, a belső családrendszerben, ez az identitás, az, amit most így idének nevezel, azt úgy hívja Schwartz, hogy self. Tehát az én. Igazából nem az a self, mint a myself, ugye az angol szó, hanem az a mag, ami én vagyok, ami töretlen attól függetlenül, hogy éppen mi történik körülöttem, és éppen melyik életszakaszban mi az, ami látszik ebből. Ez az, ami soha nem változik. Nekem meg ez jött be, hogy mi az identitásom, illetve, hogy ebből mi az, ami látszik. Tehát, hogy az identitás számomra nem feltétlenül, tehát, hogy nem egy, úgy, ahogy Krisztián is mondja, hogy változhat, attól függően, hogy éppen milyen életszakaszban vagyok, illetve egy-egy életszakaszban mi az, ami látszik ebből. Úgyhogy egy kicsit más az, amit én rálátok, ugye ti nagyjából analitikusok vagytok, én meg nem. Tehát, hogy nekem ez a része, nem ez a része cseng be, akkor, amikor az identitásról beszélsz, de hogy akkor beszéljünk erről. Uh-huh. Uh-huh. Andi, hangot tedd rá közben. Uh-huh. Nekem meg egy francia analitikus házaspár jut eszembe, akiről a doktorimat is írtam, by the way. És ugyanez, még van egy ilyen című könyvük is, hogy a burok és a mag, Uh-huh. hogy Ez ők a Mária valahogy Teréz. ugyanígy Uh-huh. kezelték el ez Uh-huh. az Ábrahám török házaspár, Uh-huh. és ugyanaz a felosztás, vagy ugyanaz az elképzelés nagyjából. Úgyhogy valami nagyon érdekes, állandó mag van valóban, egy kiindulás, vagy egy rész, és arra épülnek a különböző identitásformák, vagy szerepformák, amelyek identitássá is alakulhatnak, vagy nem tudom, esetleg mindkét módon lehet nevezni őket. Eh, Azok változnak, ahogy mondja Rita, szerintem, meg dominált, ugyanazok is, meg mások is, mert mondjuk nekem az identitásom az, hogy tanár vagyok, egyetemi tanár vagyok, az az fő identitásom, de lehet, hogy holnap a digitális nomád, aki egyetemi tanár. Uh-huh. Igen. Meg hát a történeteinknek vannak különböző verziói, és ilyen draftok, amit annak függvényében, hogy kinek meséljük azt, hogy kik is vagyunk mi, más-más történetet mondunk, aminek vannak hasonló elemei, amik így mindegyik történetünkben benne vannak, de az is számít, hogy kinek mondjuk, és hát vannak műfajai is ezeknek a történeteknek, lehet, hogy néha dráma, néha tragédia, néha meg egy bohém vígjáték. Uh-huh. Igen, egyébként ezért foglalkozott a Ricoeur ezzel a dologgal, mint irodalmár. Tehát ez is érdekes, hogy ugye ez magát az identitás kérdését irodalom elmélet, vagy irodalom tudomány felől közelítette meg, mert hogy elbeszélt valóság, vagy legalábbis valahogy ugye ennek az identitásnak. Igen, vannak története, és hogy akkor ezzel mit tudunk kezdeni, illetve ugye ő a hermeneutika felül is megnézte, tehát hogy az értelmezések nélkül sosincs identitás. Tehát, hogy ugye mindig értelmezni is kell, és az értelmezések alakítják tovább az identitást. Az is nagyon érdekes szerintem. De hát erről fogunk szerintem ma sokat beszélni azért, hogy így mi torzíthatja az identitást, mik a veszélyek, hogy hogyan. Úgyhogy, aha. Ja, Csak egy rövid Laura? kérdésem, hogy Igen, vagy? hányban találta ezt ki? Tehát, hogy mikor volt ez, amikor ő ezt leírta? Én úgy Körülbelül. emlékszem, hogy a 70-es évek, de nem tudok neked Aha, pontos, 70 aha, valami aha, volt köszönöm. szerintem, ami 70-es években kiadott könyvében van, én úgy emlékszem.
Tehát, hogy elég korán. Tehát, hogy tudom, hogy ő egy ilyen nagyon meghatározó alakja volt ennek, hogy az identitásról hogy lehet beszélni tudományosan. Uh-huh. Oké. Okay. Nekem még az identitásról, először is a szó, hogy identitás, meg identifikációk, hogy az egyik ilyen jobban benne van a folyamat, vagy hogy valami mozog, Uh-huh. a másik meg olyan valami stagnálóbbnak hangzik, és akkor az a mag, ez jól kapcsolódik hozzá, a mag, és hogy mi veszi körül. Nekem még beugrott a tükör, Uh-huh. hogy én hogy látom magam, meg mások hogy látnak, meg másoknak hogyan mesélem el az én történetemet, és akkor ez mikor tragikus, mikor komikus, mikor tragikomikus, saját magamat hallgatni, az milyen, meg hogy ezt, hogy érzem, hogy mennyire tudom átadni magam, amikor mesélem az én történetemet, mert ez mindig nehézkes, vagy valamikor nehézkesebb. Meg még az ugrott be, hogy koordináták, hogy az úgy segít nekem betájolni magam, hogy én hol állok a világba. És amikor mondtad, hogy a mag az ott marad, meg az nem törik meg, akkor azért eszembe jutott a munkám. Uh-huh. Én menedékkérőkkel dolgozom, és ott azért megtörik a mag. És felborulnak a koordináták, felborul az idő, felborul a tér, felborul, hogy én ki vagyok, én hol vagyok, hol leszek, szóval minden ilyesmi. Úgyhogy ezek mind bejöttek, mint asszociációk. Uh-huh. Ja. Igen, amit a Rita mond, hogy pontosan nem tudom mi ez az Internal Family System, csak hallottam róla, hogy valami nagyon kurrens dolog, de hogy igen, a családunk története is benne van az identitásunkban, és nem csak a családunk története, hanem az, ahogy a családunk történetébe beleíródik a nagybetűs történelem, tehát a különböző történelmi események, nyilván, hogy például az, hogy kinek a családja a második világháborúban a családtagjaival mi történt, ez bizonyos értelemben meghatározza azt is, hogy kik vagyunk most, vagy ha nem is meghatározza, de valamilyen irányba elindít, ad egyfajta impetuszt, hogy elinduljunk, kinek milyen történelmi sérelmeik vannak, kinek nem tudom, a Donkanyarba elküldött 20 éves fia egy értelmetlen háborúban meghalt, kinek a polgári, nem tudom, nagypapáját, nagymamáját elgázosították, szóval, hogy ezek a rettenetes történetek, vagy amit ugye a Laura is mond, ezek az ilyen a magnak a összerombolódása, törése, azért ezek írják ezt a történetet bizonyos irányba, és ez egy fontos dolog, hogy a történetet a családunk története is meghatározza. Persze ezt tovább tudjuk vinni, tovább elemezni, átírni, de hogy azért ez egy fontos lehorgonyzási pont, hogy mondjuk a jelentős történelmi események, a mi családunk, a családtagjaink, szüleink, nagyszüleink, dédszüleink, hol voltak épp, melyik Uh-huh. oldalon vesztesei voltak épp egy rendszernek, vagy épp akár nyertesei. Igen, hát ez a transzgenerációs traumák, mivel ugye Andi foglalkozik, tehát hogy ez mindenképpen, meg ez ugye manapság egyre ismertebb, egyre többen, szerintem a fogalmat is már nagyon sokan ismerik, szerintem még egy pár évvel ezelőtt lehet, hogy nem is tudta senki, vagy nagyon kevesen már, hogy nem a szakmában, hanem nyilván azon kívül, hogy mi ez a transzgenerációs trauma. Ezzel kapcsolatban egyébként, Andi, te mit gondolsz, hogy te mit látsz, hogy milyen változások történnek? Tehát így az emberek egyre inkább értik, hogy mi ez, hogy transzgenerációs trauma? Tehát, hogy mondjuk az identitásukat mennyire meghatározzák a családban lévő történetek, illetve abban lévő traumáknak a történetei? Tehát, hogy ebben van változás, szerinted már érzékelhető? Persze, szerintem igen, főleg, hogy ezeknek az ismeretterjesztő könyveknek és embereknek a nyomán van valami elképzelésük a transzgenerációs traumákról. Egy kicsit szkeptikus vagyok, mert hogy amit sokszor transzgenerációs traumának nevezünk, az azt jelenti, hogy az anyukám mit hallgatott el, és én mi volt. Én a transzgenerációs traumát
valahogy egy szélesebb spektrumban gondolom el, ahogy a Krisztián is mondta, a család történet, vagy a származás történet, de akár a népek története, maguk a megakadások, azok számomra azok, amik az identitást úgy alapvetően arrébb lökték volna, vagy hogy változik, igen, szóval hogy többet tudunk róla, többet, de ugyanakkor nekem az a még nem teljesen ki gondolt mániám, hogy ez nagy változásra szorul a jövőben. Tehát ez egy kicsit így át kell alakítani ezt a szemléletrendszert, egyrészt a traumát, mert csak transgener. Szóval, hogy egy picit, most még magam se tudom, hogy mennyire, de hogy ez változóban van, meg változnia kell, mert valahogy, mintha lehorgonyoztunk volna egyfajta megközelítésnél, ami egyébként, ahogy Krisztián is mondta, az a megközelítés szerintem nagyon fontos, és nagyon. Tulajdonképpen ez az, ami most, most kurrent, vagy most a legfontosabb az igaz, ami nem egy közvetlen transgenerációs trauma. De mivel látod a hiányt? Ez nagyon érdekes, ez engem most nagyon érdekel. Tehát, hogy Ó, így, tényleg, hogy mi az, amiben úgy érzed, hogy ez változni fog, vagy ami nem elég ebből az elméletből, tényleg. Ilyesmit érzek, hogy így, hogy valami várj csak hiány. valahogy Uh-huh, ez ilyen egyenes vonalú okokozati összefüggés szerintem, és uh-huh, ez nagy korrekcióra szorul, mert hogy most már egy sokkal bonyolultabb, nem, azt nem is tudom, hogy mondják most hirtelen, ez a görbe system rendszer, ami káosz uh-huh, elméletnek egy lecsapódása a pszichológiában, amitől egy sokkal inkább az okozat egyenes vonalát ki tudjuk egészíteni egy komplex rendszer, és egészen máshogy fogjuk szerintem a transgenerációs traumákat is, mint egyáltalán számomra a trauma, mint kérdés, az is szerintem átgondolásra szorul, de hát ez a magánvéleményem, és ezzel így minden változni fog, és ez most már itt vagyunk szerintem az előszobában, amiben ez elő kell, hogy forduljon, vagy meg kell, hogy fogalmazódjon lassan, mindenféle módon. uh-huh. Aha, értem, ez izgalmas, ez olyan, mint kicsit, amikor az emlékezésről, az emlékezési folyamatokról írnak, hogy ugye Aha, nem lineáris, meg hogy ugye ezek a hogy nem tudatlanul lineáris, jövő igen. képek, ezeknek van egy ilyen kaotikus időrendje. És ezt szerintem ez tök érdekes, hogy ez a fajta narráció, tehát mennyire fogékonyak a szakemberek, a terapeuták arra, hogy egy kicsit tehát ilyen kreatívabb formában közelítsék meg, hogy akkor például tényleg hogyan Uh-huh. rakódnak össze a történetek, vagy hogy mondjam, Az, szóval az egy lineáris igen, mesélés szóval nagyon szerintem egy izgalmas. pár generáció kell hozzá, mert maguk a mai szakemberek azok lineárisan gondolkodnak. Uh-huh. Tehát, ha mit tudom én, 3 éves kor alatt trauma ér, akkor én borderline leszek. Aha. Vagy hát szóval legalábbis ezeket szokták így fölfűzni, és akkor a Oedipuskor, nem tudom, miközben hát ez is egy nagyon komplex dolog, és nem ilyen izéhez kötött, mert a melegeknél szokott ez lenni, Uh-huh. hogy, és ennek kapcsán gondolkodtam el, hogy ugye ők, ha ezt mondjuk, akkor ez patológia, hogyha ezt alkalmazzuk. Ha meg patológia, akkor gyógyítani kell. De közben azt gondoljuk, hogy ne gyógyítsuk meg egészséget. Szóval, hogy az egész egy ilyen barom bonyolult helyzet. Ez Aha. azért jó, hogy mondod, így Andi, én annak örülök, mert hogy az, amit én tanultam is, ahogy én képződtem, hogy Amerikában a családterápia, az meg pont, hogy nem patologizál. Pont ez Uh-huh. Aha, a lényeg, hogy nincs nagyon patologizálás, jó. és nincs, Ugye? Uh-huh. és a DSM-t, ugye De ezt jó. csak akkor használjuk, hogyha muszáj biztosítón keresztül valamilyen formában számlázni, és akkor valamire rátenni ezt a bélyeget, de hogy Igen, amúgy nem, igen. amúgy pont arról De beszélünk, jó. hogy ez nem patológia, hanem ez egy állapot, ez egy helyzet. Viszont az is eszembe jutott, hogy ugye mi azért itt vagyunk, bizonyos területet képviselünk terápián belül. De hogy van még egy csomó fajta terápia, ami most úgy nagyon bejött a köztudatba, és meg úgy, hogy talán a társadalmi médián keresztül, ugye sokat beszélnek a transzgenerációs traumákról, meg sokat beszélnek egy csomó olyan
mentális fogalomról, amit kicsit trivializálnak, azt hiszem, hogy egészen másképp hangzanak ezek a dolgok a TikTokon és a terápiás térben, de azért, szóval, hogy ez így nagyon átmosódik, úgyhogy ilyenként az információ nagyon fontos, de épp a család terápia, illetve a transzgenerációs trauma kapcsán jutott eszembe na most egy kicsit Én is így beállt szoktam a mondani. gondolat. A családrend, hogy is hívják? Family Constellation, please help me. Családállítás. Családállítások. A Családállítás. családállítások, ugye, ami nem egy lineáris történet, hanem ott ugye hirtelen behoznak mindent és mindenkit, és akkor abból, mint egy nagy gubancból jönnek ki a szálak, és ugye itt visszahat az, amit az identitásról beszélünk, és amit Laura is mondott, hogy de mi az, amit én látok magamról, és mi az, amit lehet, hogy másképp Uh-huh. mások láttak rólam, vagy látnak rólam. Illetve ebben az állapotban mit mondok magamról, és mások mit mondanak rólam. Én azt vettem észre, amúgy én a terápián belül nagyon sokszor kapcsolódom a spiritualitáshoz, valahogy mindig olyan emberek kerülnek hozzám, akiknek ez nagyon fontos és érzékenyek is. És érdekes módon ez az IFS, ez az Internal Family Systems is, Krisztián, ezt így neked mondom, hogy ez a belső, ugye arról beszél Schwartz, hogy a részeink olyanok, mint egy diszfunkcionális család. Mm. Tehát, hogy a különböző korú részeink, akiknek még ott van a lenyomata mondjam azt, hogy a belső terünkben. De hogy fontos a spiritualitás, és ez a self, ez igazából az, aki nem változik soha, ha azt akarod, akkor, mondhatom azt, hogy az Istenhez kapcsolódik, vagy a lelkem. Tehát, hogy erről a részről is valahogy majd lehet érdemes beszélni, mert hogy ez is fontos most ebben a világban. Egyre erősebb teret foglal a spiritualitás ilyen vagy olyan formában, akár nem feltétlenül a klasszikus egyházakra gondolok, vagy arra, amiben a nagyszüleink nőttek fel, hanem az, amire most van igény. És ezen belül hogy definiálom magam. Van egy ilyen gyakorlat, nagyon érdekes, hogy mondtad, Andi, hogy hát én most egyetemi tanár vagyok. Tehát, hogy ez lehet, hogy ez az első réteg, amivel most úgy eszedbe jutott, hogy hát akkor most ez vagyok. De hogy van egy ilyen ugye módszer is, hogy egy ilyen diád gyakorlat, hogy de hogy ki vagy te. És akkor ki vagy te, és ki vagy te, és ki vagy te, és rétegezed a történeteket, mint a hagymahéjakat, hogy bekerülsz abba a magba. De hogy mi az, amin keresztül úgy érzed, hogy, és ha holnap kérdezlek meg, lehet, hogy az egészen más, vagy egy hét múlva, vagy... Szóval annyi minden eszembe jutott, ugye, ahogy beszélgettetek, ugye főleg, ahogy mondta Laura, hogy mi az, amennyire meg tud változni, hogy ez a mag is összetörik, és akkor mi az, ami rétegeződik még, vagy mi az, ami marad. Uh-huh. Lehet, hogy több kérdésem van, mint az elején. Az nem baj soha, tehát szerintem az izgalmas, hogy aztán hogy találkozunk a sok kérdéssel, meg erre mindenképpen térjünk ki, tehát az, hogyha az identitás törik, az egy izgalmas dolog. De szerintem ez is még nagyon jó, amit mondasz, hogy tényleg mondjuk a spiritualitás, amivel így még soha külön nem foglalkoztunk, de ugye, hogy én is azt látom, hogy egyre jobban valahogy ez az identitásnak része lehet. Tehát inkább így fogalmaznék. Tehát kicsit bátrabban kezdik szerintem bizonyos kultúrákban behozni, hogy akkor az identitásunk része lehet a spiritualitásunk is, és ez nem csak feltétlenül most arról beszélünk, hogy igen, milyen vallás, hanem amiről múltkor beszéltünk például, hogy ugye a keleti társadalmaknál ez sokkal inkább része az identitásnak. Tehát mondjuk egy nem tudom, egy ázsiai kultúrában sokkal inkább valahogy, és akkor ez tud valahogy olyan megtartó erő lenni, vagy egy gyógyító erő, vagy nem tudom, ami egyben tudja tartani mondjuk a személyiséget, sokkal inkább, mint mondjuk a nyugati társadalomban terápiák, tehát a terápiák világa az első, a spiritualitás inkább mögé szorul. Szóval ez is nagyon érdekes, hogy így mit is jelent igazából a spiritualitás mondjuk maga, hogyan fér el egy identitásfogalom mellett. Jó, na, de szerintem akkor menjünk abba az irányba, hogy ugye az identitást azt ugye le tudnánk bontani ilyen egyéni identitás, a családon belüli identitás, nemzeti identitás, társadalmi identitás, ilyesmi.
Ti hogy látjátok, mondjuk egy kicsit menjünk az ilyen család irányba, egy nagyon kicsit jó, és utána ki tudunk tágítani a társadalom felé, hogy egy családon belül mik azok a meghatározó tényezők, amik mondjuk egy személyiségnek az identitását, tehát az, hogy mit fogalmaz meg magáról, alakítja szerintetek? Hát már a család nevünk is egy nagyon érdekes dolog, hogyha ilyen személyiségfejlesztő csoportokon vagy ilyesmin megkérjük a résztvevőket, hogy egy picit beszéljenek a saját nevükről, a nevüknek a családon belüli történetéről, mit mond a családi mitológia arról, hogy miért pont ezt a nevet kapta, szereti, nem szereti, vannak nagyon kellemetlen jelentésű családnevek, szóval, hogy már a saját nevünkhöz való viszony, vagy ugye most Laura erről biztos sokkal többet tud, az apa neve, a nom du père, már az, hogy mennyire nehéz azzal vagy azonosulni, vagy mit kezdjünk vele, milyen jelentésrétegei vannak. Uh-huh. Vagy hogy mennyire fontos, nem? Tehát az is, hogy például mennyire fontos a saját identitásunknak a meghatározásában egyáltalán az, hogy a családi nevünk, vagy tehát az apa neve, vagy az anya neve, vagy megváltoztatja valaki a nevét, és saját neve van, vagy később a házastársának a neve, vagy szóval az igen, ezek ilyen érdekes dolgok, hogy aztán melyikhez kapcsolódik kényelmesen. Amúgy van nekem hogy mondjam, egy dolog, ami engem nagyon irritál, amikor valaki azt mondja, hogy Kovács Béláné vagyok, és ez nekem annyira bosszantó, hogy ez nem név, ez ilyen nincs, hogy valaki Kovács Béláné. Tehát ő azáltal definiálja magát, nem? Tehát, hogy ez is egy információ, hogy ő valakinek a felesége, hogy talán ő úgy meg is szűnik úgy egyénként, hanem hogy ő valaki feleségévé vált. Hát pont ez a bajom vele. De Krisztián, Nyilván. képzeld el, hogy ez annyira aktuális például Amerikában, vagy hát New Yorkban, hogy amikor én találkoztam ilyen magyarokkal, vagy nőkkel, akik így hívták magukat, és az amerikaiak állandóan zavarba jöttek, hogy de hogy hívjalak? So how do I call you? Tehát, hogy Béláné? Tehát, hogy így annyi teljesen zavarba jöttek az amerikaiak, mert pont ezt érezték, hogy de hogy szólítsalak? Tehát ki vagy te? És akkor így mondták, hogy hát nem tudom, Marika, Éva. Tehát, hogy ez is egy ilyen társadalmilag mennyire, tehát, hogy mondjuk egy magyar társadalomban ez egy elfogadott, hossz volt, meg még szerintem bizonyos körökben még mindig, és más társadalomban meg nagyon furcsa, hogy nincs ott, hogy egyébként hogy hívnak. Tehát, hogy mi a keresztneved. Úgyhogy ez szerintem ez jogos, ez a fajta ö, furcsa érzés. És azért ezt még, még behoznám ugye a spiritualitás miatt, hogy nem tudom, hogy mennyire tudjátok, valószínűleg olvastatok róla, ha más nem, hogy a Native Americans, tehát az amerikai indiánoknál az van, hogy ők kapják a nevet. Uh-huh. Ö, Illetve az életük során több nevük is lehet. És akkor változik meg a nevük, amikor valami jelentőség teljes történik velük az életbe, illetve ők valami történik, hogy ők megváltoznak valahogy. Mit tudom én, a fiatal fiúból végre harcos lesz. Most úgy beszélek erről, hogy lehet, hogy ez csak a gyerekkori olvasmányokban volt, de hogy ez mai napig is létezik. Igaz, hogy ők már nem annyira harcosok, mint voltak, de hogy a név az azért arról szól, hogy mások hogy látnak téged, illetve arról szólt, hogy hogy láttak téged. És hogy ez nem egy egyéni történet, hogy most Rita vagyok. Hát lehet, hogy egyéni történet, de hogy végül is nem, mert hogy miért neveztek engem Ritának éppen. Tehát, hogy ez az identitás is valahogy, ahogy mondta Laura, hogy koordinátákhoz kapcsolódik. Nem létezik önmagában. Valami által definiálódok, illetve a nevem is definiálódik. Hát nem mindegy, hogy hosszú puska vagyok, vagy rövid puska, de mármint ilyen indián névbe, de hogy az azért egy izgalmas dolog, hogy a francia például azt mondja, hogy je m'appelle, én magamat hogy hívom. Uh-huh. A magyar azt mondja, hogy hívnak, tehát mások hogy hívnak. Szóval, hogy
az angol talán egy picit ilyen neutrálisabb, my name is, amiben nincs Mhm. benne az, hogy én hívom-e így magam, vagy mások hívnak így engem. De egyébként ez a dolog, a név, én nagyon sok transznemű emberrel foglalkozom, ott különösen nagy jelentőségű, mert hogy maga egy olyan név, amivel nem tud azonosulni, az olyan szintű viszolygást vált ki az illetőből, hogy már csak a kiejtése valaki által attól borsodzik a hátuk, és hány ingerük van, és mindenfajta rossz érzésük előjön. És ugye sokan nem is értik, hogy hát hogy nem lehet megváltoztatni Magyarországon már ezeket a neveket, és miért vannak annyira oda, ezért a transzneműek. Na ez az, amihez kellene egy picit érzékenyíteni a magyar társadalmat, mert hogy számukra ez fontos, és talán nem is számít, hogy miért fontos, hanem ha ez fontos, akkor meg kéne teremteni azt a lehetőséget, hogy megváltoztathassák a nevüket. Mhm. Igen, egyébként én is a névre több asszociációm is van. Az egyik, hogy a gyerekeknek az elnevezése, meg a babák elnevezése, hogy egy csomó kultúrában 7 napot várnak, míg elneveznek egy babát. Azért, mert még az az első hét, akkor ő még két világ közt van, és meghalhat, és akkor még nem nevezik el, és akkor a 7. napon. De az is fontos, hogy ki nevezi el, stb. Stb. Tehát ennek megvan a rendszere, ami egy családban, meg egy közösségben, meg sok mindenbe illeszkedik. Úgyhogy és akkor ez nehéz lehet, ugye, amikor eljön egy anyuka így egy, nem tudom, nyugati országba, és akkor ott rögtön mond, hogy mi a neve a gyereknek, és próbálják ezt elmagyarázni. A másik meg, hogy én sok menekülttel dolgoztam, akik nevet változtattak, és ezek különböző okok miatt. Van, aki azt mondja, hogy hát így egyszerűbb az íreknek, hogyha engem Simonnak hívnak, vagy Annek hívnak, vagy Marynek hívnak, és nem a saját nevem, de azért mindig van közte más is, tudod, hogy én más vagyok, ha Simonként fordulnak hozzám, meg Enként, és most dolgozom valakivel, akinek 4 neve volt, és folyamatosan neveket változtatott országokban, ahogy ment az egyik helyről a másikra. Eszméletlen, én nagyon diszorientált vagyok, tehát én már így próbálom követni, hogy most mi meg neki mi a neve, és melyik helyen, hogy, és eszméletlenül érdekes, hogy például ott az van a történetben, hogy ő egy etnikum kisebbségből származik, de nem csak, hogy egy kisebbségi csoportból, hanem azon belül is egy vallási kisebbség, akik egyszerűen nem létezhettek abba az országba, ahol ő felnőtt, nem beszélték a nyelvet, egyfelől a társadalomban nem lehetett, tehát hogy kívül az utcán nem lehetett, be volt tiltva a nyelv, de hogy otthon is be lett tiltva a kisebbségi nyelv. Tehát, hogy, neki ez az identitásába ez, hogy nekem volt ez a nevem, ahogy a családom először elnevezett, utána, ahogy én ebben az országba éltem, és utána elhagytam ezt az országot, és most mondom, mindenhova, ahova megy, van egy új név gyakorlatilag. Szóval ez egy nagyon-nagyon érdekes, nagyon komplex kérdés, meg hogy miért azt a nevet választotta, kiválasztotta, stb. És amikor ennek a férfinak született egy kisfia, akkor milyen nevet adott neki, és ott is több nevet adtak a gyereknek. Tehát ennek iszonyatos, hogy mennyi rétege van, és mennyire, tehát ezt ugye felfejteni, meg ezzel dolgozni. De nekem a másik oldalon ülve tényleg ilyen csak így kapkodom a fejem, hogy hányféle emberről beszélünk, és még itt ennél a internal family dolognál még az jutott eszembe, Rita, biztos beszéltetek erről a structural dissociation modellről, hogy ugye ami úgy áll eleve az emberhez, hogy nem egy mag vagy, hogy van a self, hanem eleve én részekkel érik, vagy beszél, tehát hogy a terápiában megszólítom ezt az én részt, megszólítom azt az én részt, tehát van egyfajta ilyen felismerése annak, hogy darabokból állunk, vagy darabokban vagyunk, és ez könnyebb is lehet, hogyha azt mondod valakinek, hogy értem én, amit mondasz, de van benned egy olyan, lehet, hogy egy részed azt szeretné, hogy, vagy azt mondja, hogy, vagy, tehát, hogy valahogy közelíteni így az én részeket, vagy behozni olyan részeket, amiket nagyon nehéz, meg ö, nagyon nehéz behozni amúgy, meg úgymond beszéltetni a terápiába, hogy szóhoz jussanak,
mert nagyon sok nagyon nehéz érzés kapcsolódik hozzá. Szóval ez egy érdekes modell, egy érdekes megközelítés, ez a strukturális diszociáció, hogy eleve úgy állunk az emberhez, hogy hát így mi így szét vagyunk szóródva, és egymásnak ellentmondó dolgok dolgoznak bennünk. Szóval körülbelül Mhm. ennyit akartam. Ö, Igen, de ez azért érdekes, mert ugye szerintem mondjuk egy átlag néző vagy hallgató, hogyha azt mondjuk, hogy identitás, akkor szerintem a következő, hogyha mondjuk arra gondol, hogy mondjuk patológia, akkor az identitászavar. És akkor ugye mondjuk erre megkérdezhetni, hogy de akkor viszont, ha ennyire szét vagyunk szóródva, akkor mi történik? Tehát, hogy mi a különbség a között, hogy valaki egy nagyon komplex személyiség, rengeteg apró ilyen árnyalattal, amit össze tud kombinálni és integrálni, meg a között, hogy totál identitászavarban van, és fogalma sincs, hogy most akkor ő ilyen, vagy olyan, vagy amolyan. Szóval, hogy ezt hogyan tudnánk egy kicsit így jobban megértetni, hogy akkor mi a... Én azért mondanék ehhez csak annyit most az IFS kapcsán, hogy itt az IFS az nem feltétlenül a DID-val dolgozik, tehát nem az a patológiai identitászavar, hogy amikor több személyiség is megjelenik, és teljesen egymástól függetlenül tudnak jelen lenni, ami nagyon izgalmas, mert még olyan szinten, ez talán a laikusoknak érdekes, hogy még fizikai tulajdonságaik is megváltozhatnak. Tehát annyira más ez a különböző identitás. Tehát az IFS-ben azt mondja, hogy ez teljesen normális, hogy vannak bennünk részek. Ez az, ami nem patológiai rész. Illetve nem tudunk róluk annyira tudatosan, nincsenek hogy is mondjam, nem tudatosítjuk, hogy vannak ilyen részek, de akárszor valaki egy olyan helyzetbe kerül, hogy azt mondja, hogy hát én nem is értem, hogy tudtam én így reagálni erre a dologra, vagy én nem is értem, hogy miért kapott el ott a sírás, vagy hát teljesen kikeltem magamból, ez nem is olyan, mint én. Tehát, hogy valamennyire tudom én azt, hogy olyankor másképp viselkedem, de nem tudom, hogy miért, illetve nem tudom szabályozni ezt a részt. Főleg akkor, amikor ö, valamilyen úgymond újra traumás állapotba kerülök, ugye triggerelnek valamilyen formában, mert hogy olyankor az a részem, aki abban a korban nagyon aktív volt, az kerül előtérbe. Most ez csak a érdekességként mondom, hogy kicsit úgy magyarázok az IFS-t, hogy képzeld el, hogy van egy családi vakáció, és ott van a kisbuszban utazik a család. És mindenki ott van, az anya, az apa, a testvérek, a nagy, a kicsi, mindenki ott van. De hogy van akkor, amikor mondjuk bennem aktiválódik egy régi trauma, akár az, hogy fellöktek az iskolaudvaron, vagy megcsúfoltak, vagy ott felejtettek az oviban, nem vittek haza. Tehát akármilyen úgymond banálisnak tűnő történet van, olyankor az a korú gyerek, képzeld el, hogy az a gyerek vezeti a buszt. Az a 4 éves gyerek, akit ott hagytak az oviban. És azért reagál úgy, ahogy. Uh-huh. És hogy hát igazából nem akarod, hogy ugye, ne legyen az, hogy elfelejtjük azt a gyereket, vagy háttérbe szorítjuk, mert azok a terápiás kliensek sokszor azt mondják, hogy tehát nem akarok én azzal foglalkozni, vagy haragszom én rá, vagy arra a részemre, hanem képzeld el azt, hogy ezt a buszt, ezt tovább kell vinni, és tulajdonképpen az a lényeg, hogy azt a gyereket vedd el a kormány mellől, és a felnőtt éned álljon be a kormány mögé. Mert hogy tovább kell menjen veled az a gyerek, ugye, és nem az a lényeg, hogy most nőjön fel az a gyerek, mert az a gyerek rész még mindig jó, ha ott van bennem, csak ne olyankor jöjjön elő, amikor mondjuk a főnökömmel kell tárgyaljak. Úgyhogy ez a rész az, ami érdekes, hogy ugye nem a patológiai részéről közelítjük meg ezt a terápiás módszert, hanem nyilván, hogy az egy másik történet, hanem mondjam azt, hogy inkább akárkinek elérhető módon lehet ezt átadni ezt az információt és ezt a módszert, hogy ő majd a továbbiakban tudja felismerni, hogy mi történik a saját életében. Úgy érzem, hogy ez a saját rétegeimnek a jobb vagy megismerése. Nem tudom, hogy ez mennyire vág
Nem, ez nagyon témában azzal, izgalmas. amit Laura mondott. Ez nagyon izgalmas, szerintem ez nagyon érdekes. Ez a hasonlat, ez nagyon, hogy mondjam, átlátható, vagy érthető szerintem, hogy És ha elgondolod, biztos, hogy mindenki azt mondja, hogy ja tényleg, tényleg, akkor, amikor azt csináltam, hát akkor nem úgy éreztem magam, hogy felnőtt vagyok, hanem inkább úgy éreztem magam, hogy egy megbántott gyerek, vagy egy hisztis tínédzser, vagy valaki. Tehát, hogy ezek a részek ott vannak mindenkiben, olyan nincs, hogy nincs. Igen, és Rita, csatlakoznék hozzád, hogy ami itt a legnehezebb megfigyeléseim szerint, hogy sokszor haragszanak erre a 4 évesre, aki vezeti a buszt, vagy szégyellik, tehát hogy nagyon-nagyon sok negatív érzéssel telített ez a kis buszvezető gyerek. Nagyon szép hasonlat, amúgy köszi. Ez nekem is nagyon tetszik így. És sokat beszélünk a belső gyermekről, meg rengeteg mém van róla, ha látjátok, mindenféle vicc már, de valahol ez így mindig kimarad, hogy viszonyuljál hozzá, úgyhogy én még ezt tenném ide a kis buszvezetéshez, hogy meg kell ölelgetni azt a kis sofőrt, és igen, aztán át kell venni a kormányt. Egyébként, Edith, te hogy találkozol ezzel a problémával? Tehát, hogy, mert hogy így konkrétan, ugye te gyerekekkel is dolgozol, már hogy nem csak Uh-huh. felnőttem gyerekekkel is, és ott például hogy látod, tehát hogy mit tudsz segíteni abban például a gyerekeknek, hogy ez a fajta, vagy ezek az identitás problémák, vagy akár krízisek, hogy konkrétan milyen eszközöket tudsz alkalmazni? Mert ugye te vagy az, aki konkrétan gyerekekkel dolgozik, vagy gyerekekkel is. Uh-huh. Ez nagyon érdekes, mert nekem most ugye tehát magyar gyerekek, de Hollandiában születettek, akik a legtöbben vannak, és ami a legdominánsabb téma, ez a saját magyarságom. Tehát itt a családjukkal most bevallom, hogy így gondolkodtam közben, hát jó, van egy-kettő, amit így ide lehet hozni, de ami a legmarkánsabb, az inkább az, hogy ha csak nyaralási kapcsolatom van egy országgal, de az anyanyelvét beszélem, megdobban a szívem a népdalokra, akkor azzal mihez kezdjek. Uh-huh. Mm, például nekem, most én nem tudok ilyen nagyon szép magvas irodalmi dolgokat mondani, mert bevallom, nem csinálok ilyet, abszolút praktikus dolgokat szoktam ezekkel a gyerekekkel csinálni. Külföldön élő magyar művészekről beszélgetünk, Uh-huh. sok verset olvasunk, tehát én bevallom, hogy a művészetet hívom segítségül, Uh-huh. verseket, meg nyilván, ami még így eszembe jutott, ami nagyon sokat szokott nekik segíteni abba, hogy tudják ezt az egész rejtett, vagy ilyen távoli dolgot integrálni az életükbe, mint Magyarország, ezt nem hiszitek el, de a népszokások. Tehát itt azért a spiritualitáshoz kicsit így tudok kapcsolódni, és abszolút nem ilyen népnevelő szándékkal mesélek nekik ezekről, csak annyira szép szimbólumrendszere van, vagy mondjuk vedd a pünkösdöt, ami ma van, meg holnap lesz, a rózsának, a királynak, stb., hogy valahol a színessége is nagyon megfogja őket, és lesz ettől egy büszkeségük. Meg, amit megfigyelek, hogy mindenki amúgy most ez egy nagy trend, amit egyébként egy tök bátor kis kliensem kezdett el, hogy így ilyen student exchange-el elmennek Magyarországra középiskolások, hogy megtapasztalják a magyar oktatást, és megtapasztalják. Uh-huh. Uh-huh. Ezt, ezt Változik a tudom mondani. igen, a koordinációs pontok. Ez nagyon érdekes, igen, pont így eszembe is jutott a kis arcuk, ahogy Laura mondta a koordinátát, hogy oké, itt vannak ugye a megfogható kis koordinátapontjaik, és akkor van egy-két ilyen lebegő nekik. És ez egy nagyon-nagyon érdekes téma. A nevekhez is jól tudok kapcsolódni, hogy milyen érdekes az, tehát hogy tőlem például mindig kérik, még az is, aki nem igazán beszél magyarul, hogy a magyar nevén szólítsam. Uh-huh. Tehát mondjuk, mit tudom, én most csak mondok egy kitalált dolgot, Zsófiát mindenki Szofinak hívja az egész világon, úgy is van anyakönyvezve, de nekem Zsófinak Uh-huh. kell. És ez egy ilyen nagyon-nagyon szép kapocs. Nem tudom, ilyenekre gondoltál-e, Timi? Most ezek jutottak eszembe. Ez nagyon érdekes, nem csak kíváncsi voltam, hogy hogyan, tehát mi az a fő eszköz, de ez nagyon jó, hogy a művészet
meg a kultúra, meg Mm, a dolgok, népszokások, mert ugye ezek valahol talán a legállandóbbak. Tehát, hogyha egy nemzeti identitást igen. nézünk, és most itt mindenfajta ideológiák nélkül, akkor ez Mhm, valóban valami olyan, az a központi mag talán, és akkor ugye igen. építjük a különböző Igen. változatot, és hogy Hát ezért működik. igen, meg nyilván rajzoló montás, tehát hogy a gyerekekkel ezeken, hogy te ki vagy, annyira ö, igazából ez egy nagyon-nagyon rewarding dolog a gyerekekkel ilyeneken dolgozni, mert itt ilyen nagyon látványos alkotások születnek, és én azt érzem, de javítsatok ki, ha ti más láttok, de azért a gyerekeknél valahogy pont ebbe az önszeretet irányba sokkal olyan könnyebben, vagy ők még kíváncsiak magukra, nyitottan, inkább ezt tudom mondani, Mhm. és valahogy könnyebb erre terelgetni őket, jobban gyönyörködnek önmagukban. Mhm. Ez a megélésem. Oké, szuper, köszi. Öm, Na, menjünk kicsit ami szerintem hogy mondjam, tehát így ebben a szakmában az egyik legizgalmasabb dolog, hogy ugye mi történik akkor, hogyha ott valami sérülés történik. Tehát, hogyha itt ez az identitás, ez úgy valahogy megreped, vagy ott valami krízis lesz, és hogy ugye olyankor mi. Ti hogy látjátok, hogy mi a leglátványosabb? Mondjuk menjünk kicsit a társadalom fele, jó? Mert szerintem az talán, ami mindenkit a leginkább érdekel, meg ugye azért is kezdtük ezeket a beszélgetéseket, hogy ilyen társadalmi problémákról is beszéljünk. Szóval, hogy ugye manapság azt látjuk, hogy így a social media, meg a különböző ilyen politikai szélsőségek, meg társadalmi ö, viszonyulások, mondjuk, stb., azok ugye elég komolyan tudják torzítani mondjuk az identitással való viszonyunkat, akár a saját identitásunkkal való viszonyunkat, és akkor itt elmehetünk ilyen LGBT, tehát minden irányba mehetünk, hogy ti mit láttok, tehát, hogy miért van egyre nagyobb káosz? Mert ugye úgy tűnik, hogy egyre nagyobb káosz van, nem? Tehát egyre nagyobb szélsőségek vannak, hogy van mondjuk egy olyan identitás, amire azt mondanánk, hogy jó, hát ez persze másság, és ez teljesen egyértelmű, ezt el kell fogadni mindenkit olyannak, amilyen, nem árt senkinek, most itt a másság értelmében bármi fele mehetünk, és mondjuk másik oldalról meg üldözik ezt a fajta identitást, és nagyon komoly vita alakul ki, hogy akkor most itt mi történik. Szóval, hogy mit gondoltok ennek, tehát hogyha nem csak politikai oldalról nézzük, hanem mondjuk az emberi működés felől, tehát hogy milyen félelmek működnek mögött, hogy miért nehéz néha elfogadni azt, ami nem megszokott, akkor mit gondoltok, tehát mi történik manapság szerintetek, vagy ti hogy látjátok, hogy mi így hogy ránézünk ma, milyen perspektívából lehetne ezt jobban megérteni? De igen, hogy az LGBT irány az most picit nem ez jutott eszembe, szerintem az más identitásképző, hanem a zsidó emberek meg a túlélőknek az Mhm. identitásképző. Mert eleve ugye tartották a saját vallásukat, tisztában voltak többé-kevésbé a saját származásukkal és történetükkel, és akkor erre jött ez az óriási trauma, ami tényleg az identitás teljes megváltozását okozta. Még főleg, hogy előtte már volt egy ilyen asszimilációs törekvés, a nevüket magyarosítani. A Napfényíze, esetleg láttátok azt a Igen. Makkáros filmet, Mhm. és akkor erre hiába asszimilálódtál, minden hiába akkor is elvisznek, és akkor is megölnek. Mert egy másik identitásodat veszik alapul. És a háború után ez nagyon érdekes volt, ezen gondolkodtam, hogy mi a különbség, hogyha te elmész, mint túlélő a, a trauma származási helyről, tehát Magyarországról, ahol elvittek, vagy pedig itt maradsz. Mert ugye, hogyha itt maradsz, az a rossz anya mellén, vagy a rossz anya mellett maradok, aki engem bántott. És akkor hogy megint jön, hogy a melyik identitása volt az a társadalomnak, aki engem bántott, de hogy hogyan dolgozza föl valaki azt a traumát jobban,
amit szörnyen elszenvedett a társadalomtól, hogy elmegy innen, és bizonyos távolságba kerül, vagy pedig itt marad Magyarországon is. Mhm. És hát ez érdekes, lehet, hogy mit gondoltok. Én tudom, mit gondolok. Nekem az jutott eszembe, hogy két dolog jutott eszembe. Az egyik az, hogy kezembe került Edith Éva Eggernek az egyik könyve, az Dönt. ajándék, nem a döntés, az ajándék a második, Mhm. amiben most elkezdtem olvasni, nem vagyok nagyon előre haladva vele, de nagyon érdekes, mert pont arról beszél, hogy az áldozat, a bántalmazó, illetve a megmentő státusz is, hogy mennyire meg tud változni, és hogy ha van egy áldozati státusz, akkor valaki ott kell legyen a bántalmazói státuszban is, tehát, és átírni ezeket a történeteket, hogyha én kihozom magam az áldozati pozícióból, akkor a másik is kikerülhet a bántalmazói pozícióból. Tehát, hogy ez az egyik, ugye ez csak egy ilyen fél gondolatfoszlány, ami eszembe jutott, hogy mennyire, ugye ott a tükör, amiről Laura beszélt az elején, hogy mit látnak belőlem, vagy mit látunk a helyzetből. A másik pedig az, hogy egy kicsit aktuálisabb, ugye, az, hogy vándorolnak az emberek, még mindig vándorolnak az emberek. Annak idején, amikor 20 évvel ezelőtt először voltam Amerikában, olyan közösségben éltem, ahol ugye magyarok között, akik Erdélyből mentek Amerikába, még ugye hivatalosan. És a családban a fiatal gyerekek, 10 éves, 10-12 évesen kerültek ki, és ugye ott Amerikában nevelődtek, és már felnőttként volt egy ilyen beszélgetésünk, hogy hát ők amerikainak tartják magukat. De hogy az egész család magyarul beszélt, tehát nagyon megtartották ezt a magyarságot, nagyon erős volt, de ők azt mondták, hogy ők amerikaiak. És akkor ugye az volt a kérdésem, hogy miért Erdélyben románok voltatok? Miért? Miért vagytok amerikaiak? Hát a magyarok voltatok ott is, és itt is, de hogy ők sokkal jobban tudtak kapcsolódni az amerikai identitáshoz, mint itthon Erdélyben, mondjam azt, hogy az ország identitásához. Tehát hogy itt az volt a fontos, hogy ők kisebbségben élnek, tehát ők magyarok, de ahogy és ez most csak egy példa volt, biztos, hogy nem mindenki, aki külföldre vándorol, éli, megeszti, de lehet, hogy vannak, akik igen, hogy mi az az identitás, amihez jobban tudok kapcsolódni. Tehát, hogy lehet, hogy az amerikai, és valamit csinálnak, jól csinálnak az amerikaiak, csomó mindent nem csinálnak jól, de azt viszont igen, hogy büszke leszek arra, hogy én most nem feltétlenül az amerikai létre gondolok, mert most az nagyon más, de például, hogyha egy egyetemre járok, és akkor az egyetem színeiben járok, tehát hogy a pólóm olyan, és a táskám olyan, és hogy én oda tartozom. Tehát, hogy nagyon erősítik az identitást már a gyerekekben is. És nem biztos, hogy ez rossz. Tehát, hogy lehet, hogy ez azért ad nekik egy ilyen megtartást, megmaradást. Holott itthon talán ez most már mintha szégyen lenne. Tehát nem tudom, ugye Laura, aki olyanokkal dolgozol, akik több országon keresztül vándorolnak, hogy lehet, hogy az már nagyon ciki, hogyha én nem tudom, minek vallom magam, de az már sokkal jobban hangzik, hogyha én ír vagyok, vagy hogyha én nem tudom, amerikai vagyok, vagy hogyha én... Tehát, hogy ez is mennyire tud változni, pont az elvándorlás miatt. Úgyhogy én ezt látom most az aktuális változata az akkori történetnek. Nyilván, hogy a traumák másképp jelentkeznek, de úgy hiszem, hogy akár az is, aki önmaga döntéséből vándorol ki, annak sem traumamentes az, hogy egy másik országban kezd új életet, vagy folytatja az életét. Na, hát az egy munka, meg hogy szerintem mindig vannak ilyen fantáziák e mögött, hogy miért megyek el, és akkor ott majd mi lesz, meg ott újjászületek, az újjászületésnek ilyesmi fajta ilyen fantáziája, de nagyon egyéni szerintem, hogy az emberben mik történnek. Tehát ez fontos szerintem, hogy tényleg nem magyaroknak is százféleképpen megélt identitásuk van, meg mindenkinek, meg azt is látom, hogy néha én így a saját ilyen
elképzeléseimet, ami nyilván így abba, ahogy én felnőttem, meg ahogy én elképzelem ezt tudod, ez az ilyen egy ország, egy nemzet, és akkor így kb. Hogy ezt vetítem rá néha emberekre, ők tök nem így élik meg, tehát van, amikor van egy etnikum, hogy mondjuk én honnan származom, de amúgy neki mondjuk a vallás az, ami az identitásának sokkal központibb eleme. Vagy például a nyelv. De hogy ez a nyelv dolog is olyan, hogy nagyon érdekes, hogy van olyan kliensem, aki most mondjuk hiába beszél tökéletesen franciául, sokkal jobban, mint én, de ő akkor is angolul akar beszélni a terápián, mert nem akarja beszélni a gyarmatosító nyelvét, menjenek a francba, elég volt azon tanulni nem tudom hány éven keresztül, meg az ő történelmüket tanulni, mint a mi történelmünk. Tudod, őseink a gallok, amit megtanult egy csomó afrikai kisgyerek. Szóval ilyenek. Tehát, hogy ennek annyi rétege van, nem is tudom még mit akartam ezzel kapcsolatban mondani az identitás. Tehát, hogy mindig vannak ilyen fantáziák még, ami ö, azzal kapcsolatos, hogy visszamenni a bántalmazó országba, vagy a rossz anyához, vagy elmenni, megölni a bántalmazó anyát, elmenni egy apához. Nem tudom, hogy mondjuk-e így, de hogy ezen is lehet gondolkodni. Én a Boris Cyrulnikot hallgattam erről, aki Franciaországba kisgyerekként élte túl a holokausztot, és bujdosott, és könyvet is írt róla, és egyébként reziliencia kutató, és ezt vizsgálja. Több könyve is volt, és ő azt mondta, hogy ő azt találta, hogy Franciaországban azért nagyon sokáig erről egy ilyen teljes csönd volt, hogy mi történt ott, és hogy mindenki abba volt benne, hogy vive la résistance, tehát mi ellenálltunk, mi nem csináltunk soha semmi rosszat, és akkor volt egy ilyen nemzeti, ilyen, tudod, mi mind ellenálltunk, tehát itt mindenki ellenállt, és hogy ebben nagyon nehéz volt bármilyen sérelmet, meg bármilyen egyéni sztorit meghallani bárkinek is, és a Cyrulnik meg azt mondta, hogy aki meg mondjuk elmehetett Amerikába, ott ennek lehetett egy sokkal szabadabban lehetett ezt, nem tudom, erről beszélni. Most az, hogy kinek milyen feldolgozása, ezt hogyan dolgozta föl, annak biztos van egy nagyon sok egyéni különbség, de abba biztos van valami, hogy az az ország az mennyire hallgattatja ezt el, vagy mennyire próbálja elfojtani az erről való beszédet, és hogy ezt hogy lehet aztán behozni jobban. Szóval, hogy nekem erről ez jutott eszembe, végtelenül komplex, hogy tényleg, hogy emberek aztán hol kötnek ki a világba, mert amikor én megkérdezem menekülteket, hogy miért Írország, és akkor van, amikor azt mondják, hogy hát mert ide hozott az emberkereskedő, egyébként ilyen is van, hogy hát itt tett le, és Magyarországon, mert én a doktorimat Magyarországon, vagy hát nem francia egyetemen írtam, de Magyarországon élő kiskorú menekültként érkezett fiatalokat interjúztam. A legtöbbük afgán volt, és nem volt a fejükben az, hogy Magyarország az micsoda, az volt a fejükben, hogy Európa biztonságos hely egyébként. Tehát volt egy ilyen Európa, ott biztonságban leszek, és aztán mondjuk máshova akartak menni, de aztán ott maradtak, és Magyarországon, és több kapocs volt, amivel tudtak kötődni, és hát azért a kapcsolatok kialakítása, meg hogy elkezdtek focizni, ott elkezdtek magyarul tanulni, meg lettek párkapcsolataik, meg volt egy fiú, emlékszem, aki nagyon szerette a magyar költészetet, és ő tudott ahhoz kapcsolódni, a 48-as szabadságharchoz, mert ő egy olyan kisebbségből jött Afganisztánba, akik soha nem voltak elismerve, és mindig ilyen, kb. Ilyen majdnem, hogy rabszolgasorba kerültek, és nagyon, nagyon borzalmas dolgok érték őket, és ő ehhez nagyon mélyen tudott kapcsolódni Petőfihez, meg szóval az egész 48-hoz. Úgyhogy ez hihetetlen, hogy milyen kapcsokat találnak emberek ahhoz az országhoz, ahol kikötnek, és ez nem mindig egy ilyen eldöntött dolog, hanem szerintem ebbe is van egy ilyen, ezt így konstruálom. És ez még az emlékezéshez kapcsolódik, mert ugye a menedék
jogi, tehát az eljárásba, ahol a menekülteknek ugye bizonyítani kell, hogy ők tényleg menekültek, ott nagyon nagy hangsúly kerül arra, hogy hogyan mesélik el a történeteiket, és ezt tudjuk, hogy a traumatikus történet az nem integrált, az így betör az ember életébe, azt nem nagyon nehéz beilleszteni úgy az életének a narratívájába, stb. És nem is emlékeznek emberek, mert van, hogy tényleg nincsen emléknyom, csak szag, meg szín, meg zaj, meg szóval ilyen dolgok. És hiába mondjuk el, mert én tartottam, meg tartunk több ilyen képzést, hogy az emlékezés eleve egy konstruktív folyamat, tehát az nagyon nehéz úgy vizsgálni, hogy na most te biztos jól emlékezel-e. Tehát ezt nem is tudjuk, hogy vizsgálni. De ezt annyira nehéz meghallani embereknek, akiknek döntéseket kell hozni, sokszor emberek élete felett, hogy inkább azt mondják, hogy nem, biztos, hogy lehet ezt így lineárisan, jól, megkonstruáltan elmesélni, és ez így összeáll egy ilyen logikus, koherens egészé, és szerintem aki terapeutaként dolgozik, az mind tudja, hogy nem. Sőt, hát előjönnek emlékek a terápia hatására is, amik nem voltak. Szóval mint sok minden van ott, de hogy még ez valahogy ehhez tudom kapcsolni az emlékezéshez, hogy ha megnézzük, hogy a kutatás is mit mond, konstruálunk dolgokat. Mhm. Ja, lehet, hogy Ennek nagyon örülök, messzire hogy sodródtam, de nem sodródtál messzire nagyon, egyáltalán, mert ez nagyon fontos, és mostanában egy Fanon nevű analitikust olvasok, szerintem többen ismeritek, ő a gyarmatosításnak a mély lélektanával Franz foglalkozott. Fanon. Igen. Franz Fanon? Igen, nem mindennel értek egyet, mert végül is azt mondta, hogy a lázadás, a forradalom az egyetlen mód a gyarmati sebeknek a gyógyulására, de egy nagyon érdekes dolgot ír le, hogy megtanulta a gyarmatosítót, mondjuk a feketebőrű gyarmatosítót, egy kicsit a fehér tekintetén keresztül látni az ő kultúráját, és ugyanazt a fajta kicsit ilyen lenéző, kicsit ilyen undort, amit mondjuk esetleg a gyarmatosító érzett az ottani idézőjelben mondott primitívek felé, ezt ő is valahogy interiorizálta, de hogy és úgy megszületik egy vágy, hogy én tulajdonképpen nem szeretnék ide tartozni. És az történik, hogy ugyanakkor meg rá kell ébredjen, hogy a bőrszíne miatt ő nem tud fehér lenni. És ezt írja le a Fanon, hogy van egy ilyen tudattalan vágy, egy beteljesíthetetlen vágy, hogy fehér legyek. És nagyon sokat gondolkoztam ezen, mert a Rabbi Képző Zsidó Egyetemen tanítok, és sok cigány hallgatónk van, és hogy szerintem ez valamennyire a mi hallgatóinkra is, vagy a cigány emberekre is valamilyen szinten vonatkoztatható. Nyilván nem egy gyarmatosítás, de hogy aki megtanulja egy picit a fehér tekintetén keresztül a szegregátumban nem is tudom, a putrinak a szagától undorodni, de ugyanakkor szeretne ő nem cigány lenni, de a bőre miatt valahol ő csak cigány marad, és akkor ez így újra termeli ezt a kisebbredűségi érzést, meg ezt a mindenfajta traumatizáltságot, és hogy és egy másik dolog, ami most egy elég nagy akrobácia lesz, hogy, és ezt nagyon óvatosan kell mondjam, hogy nehogy lehessen ezt azonosítani. Annyit tudok mondani, hogy egy arab országból Magyarországon egy menekült transznemű fordult hozzám segítségért, és hogy ő azt mondta, hogy ha neki vissza kell mennie abba az országba, őt kivégzik. Mert abban az országban az anális szex kivégzéssel jár, és ezt ő rá bebizonyították, és nagyon érdekes, hogy a heteroszexuális anális szexért is kivégzés jár, és úgy van szerencsétlen, hogy évente hosszabbítják meg a tartózkodási engedélyét, mint menekült, és hát azért az baromi nagy stressz, hogy vajon meghosszabbítják, vagy kitoloncolnak, vagy mi lesz. És közben még azt is felvállalta ő, hogy egy dokumentumfilm számára nyilatkozott az adott országnak a LMBT közösségének a helyzetéről, szóval, hogy ő még akár azt is el tudja képzelni, és nem paranoiás, hogy valakit utána küldenek, hogy kivégezzék.
Uh-huh. Na, itt ez nagyon érdekes ez a példa, köszi, hogy elmondtad, mert itt ez egy nagyon éles helyzet azt illetően, hogy akkor itt most mi történik az identitással. Tehát, hogy már olyan értelemben, hogy a krízist azt ugye megteremti az a kontextus, amiben benne van, és ugye egy olyan másik helyzetben van, egy olyan kontextusban, ami ugye őt megvédi. De ugye folyamatosan a kettő között mozog, és ugye folyamatosan újra kell értelmezni önmagát is, hiszen az egyik helyen ő kivégzésre ítéltetik, a másik helyen pedig elfogadásra, hogy egy olyan országban, ahol egyébként még sincs ez megoldva. Tehát, hogyha ő tovább megy mondjuk egy következő országban, ahol ez még inkább meg van oldva, akkor ugye az identitása még inkább változik. Tehát ez tényleg érdekes, hogy a környezet és a kontextus aztán mennyire tudja az identitást úgymond kényelmesebbé tenni, nem? Hát meg mennyire érzi magát biztonságban. Ez egy embernek, hogy ő neki státusza van, ennek hihetetlen nagy jelentősége van, és hihetetlen fontos. És az, hogy eleve miket tud önmagához közel engedni, meg mikről tud beszélni, meg milyen félelmeket tud szavakba önteni, az nagyon kapcsolódik ehhez. Tehát én azt látom, hogy amikor valaki még benne van, tehát hogy még nem kap semmilyen státuszt, addig tényleg úgy érzik az emberek magukat, hogy egy ilyen remegő, ilyen függő hídon vannak két hely között. És hogy egyszerűen akkor nagyon nehéz is, meg ezzel tényleg óvatosan kell hozzáállni, meg dolgozni, meg eleve erről beszélni, hogy milyen neki ebbe a menekültügyi rendszerbe benne lenni, hogy egyszerűen nem tudja, hogy lesz-e tényleg szilárd talaj a lába alatt. Úgy nagyon nehéz ezekbe belemenni, hogy milyen volt nekem a másságomnak a megélése, amikor visszagondol a gyerekkorára, stb. Tehát, hogy ebbe azért nagyon nagy szerepe van a jogi státusznak, és az, hogy az az ország, az mennyire fogad be, meg fogad el. Tehát, hogy ez tényleg, hogy van egy ilyen papírod, hogy te menekült vagy, és akkor utána x évre rá lehet állampolgárságért folyamodni, stb. Meg ugye én azt kérdezném ebbe a Krisztián, akivel te dolgozol, hogy tényleg, hogy mikor kerülhet olyan helyzetbe, hogy kap egy olyan státuszt, ami biztosabb, tehát hogy ennek mik a lehetőségei. Ugye az is van, hogyha valaki menekül státuszt kapsz, és visszamész az országba, ahol üldöznek, akkor elveszítheted a menekül státuszodat. De szóval státuszbeli különbözőségek is vannak, de ez nagyon fontos minden, tehát hogy aki én dolgoztam menedékkérővel, aki így hát így kibökte, nem mondta el az interjúján, hogy ő meleg, és aztán elmondta. És nagyon nehéz volt azon dolgozni, hogy ő ezt elmondja ezen az interjún. És mondta, hogy a tolmácsnak ő ezt nem mondhatja el, mert a tolmács az ismerni fog X embert, ő ezt nem mondhatja el. És akkor végül az lett a megoldás, hogy le lett írva. Mert akkor nem kellett neki ezt elmondani egy másik egy tolmács jelenlétében, ahogy ugye nem bízott ő se benne, hogy hova kerül ez az információ, stb. Le lett írva, de hogy nagyon nehéz volt, és akkor emlékszem, hogy mondtam neki, hogyha nem lenne ez az egész menekültügyi cécó, akkor neki lenne, akkor idő, máshogy lenne ez az idő, meg nem lenne ekkora presszió, és ezt is igazából ő döntötte el, hogy akkor ez legyen a megoldás, hogy írjuk le, akkor ezt, amit leírtuk, ez elkerült utána a bíróhoz, és akkor teljesen más megvilágításba került a története egyébként ettől. De hogy ez mondom, nagyon nehéz, amikor tényleg azt érzi egy ember, hogy bármikor nekem innen mennem kell tovább, és hova megyek, és mi lesz, és hogy akkor mi az, amit meg tudsz nyitni, és mi az, amit nem, vagy mire tényleg, mire szolgál az a terep, az a közeg, vagy az a tér, amit te ott felajánlasz. Mert sokszor tényleg arra, hogy öntsük szavakba azt, hogy mi történik most, és hogy mi lesz, és hogy ezen az egész menekültügyi dolgon átmenni neki milyen. És az azért már valami, hogyha ennek a traumáját egy kicsit hát körül tudjuk írni, vagy tudunk beszélni róla, meg ilyesmi. De ez nagyon nehéz emiatt a státusz arról szerintem. Én nem, még van egy csomó gondolat a fejembe, de külön erről szeretnék majd írni egyébként, hogy milyen, amikor egy embernek van státusza, meg milyen, amikor nincs.
Na jó, befejeztem. Ja. Jó, nem, ez fontos Én szerintem. amúgy Mondd Én csak. amúgy mondanék egy kicsit arról, az ugye kérdezted, hogy a káosz is, hogy mi történik ebben a káoszban. Úgy vissza akarnék kapcsolni a spirituális megközelítéshez, mert abban a térben, vagy abban a nyelvezetben a káosz egy új rendnek a megalapozása előtt történik. Tehát ahhoz, hogy egy régi rend felbomoljon, sokszor káoszra van szükség, ahhoz, hogy egy új rend helyreálljon. És hogy nem mindig rossz a káosz, nyilván, hogy nem egy kellemes dolog, de hogy bennem van egy ilyen, akár személyesen is érzem azt, hogy de akkor ez jobb lesz. Tehát, hogy jó, hogy most nagyon benne vagyunk, akárhová nézünk, nagy slamasztikába, úgy politikailag, ha másképp nem nézem, nem feltétlenül személyesen, de hogy ez azért van, mert ez az egész rend fel kell boruljon, ami eddig volt. És ugye sokat beszélünk a menekültekről, meg azokkal, akikkel te dolgozol, Laura, de hogy Amerikában, ahol te is éltél, Timi, meg ahol én is éltem, rengeteg olyan magyar él, akinek nincs státusza. Rengetegen. Akiknek nincsenek iratai. És most ugye az amerikai politika arról szól, hogy hazatoloncolják ezeket az embereket. Jó, hogy inkább a latin-amerikai országokat látjuk, vagy azokat, akik onnan jöttek, de hogy ez egy félelemmel teli állapot azoknak, akik Amerikában élnek, státusz nélkül akár 20 éve. Tehát, hogy olyan régóta ott élnek, hogy nekik ott van az életük, és még sincs státuszuk legálisan. Tehát akkor most mi történik? Lehet, hogy ez az én optimista hozzáállásom az, hogy ez azért van, mert hogy minden fel kell boruljon, és újra rendeződjön sokkal jobb szinten, sokkal jobb alapon, akár Amerikában, akár Magyarországon, vagy máshol a világon, és azért van ez a káosz. Mert ha csak langymeleg lenne, azt még lehet, hogy elviselné az ember. Ugye annak idején a 89-es változásokról is ezt mondták, hogy muszáj volt nagyon-nagyon rossznak lennie ahhoz, hogy megváltozzon ez az egész rendszer. Hogy most egy újabb nagy váltás lesz, én úgy érzem, nagyon sok téren, és azért van ez a káosz tulajdonképpen, mert ezt a változást hirdeti. Ennyi. Igen, szóval ez abszolút igazad van, hogy a rend felbomlása eredményezheti az új rend létrejöttét. És az pedig egy kaotikus helyzet, ami akkor abban a periódusban van. Már eszembe jutott egy tudományfilozófus, Thomas Kuhn, aki azt mondta, hogy van a tudománynak egy olyan a tudósoknak egy olyan csoportja, nagyon-nagyon nagy része, aki mondjuk a pi után a 60. számot csiszolgatja, vagy a nem tudom mi, tehát hogy hozzáad valamit a meglévő rendszer, és akkor jön egy, aki ugyanazt teljesen másképp látja, és ez a tudományos forradalom, és ez úgy tudom, az Einstein, vagy nem tudom. És ő már 62-ben ezt behozta, ami akkor teljesen idegen dolog volt. De most már ugye a káosz elmélet a szociológiában, a társadalomtudományokban ezt beviszi, és persze, hogy a pszichológiába is be kell, hogy hozza, és abszolút igazad van optimistán, hogy valami következő rend mindenképpen ki fog alakulni, mert hogy a kaotikus rendszerek nem bírják sokáig, és abban lehet, hogy újfajta identitás meghatározások is el fognak férni. Egyébként nagyon érdekes volt, hogy amit mondtál, hogy Amerikában státusz nélkül laknak emberek 20 éve. Hát ez nekem teljes megdöbbenés, hogy ezt hogy lehet bírni, vagy hogy lehet csinálni, vagy önmeghatározás. De hát ezt ti pontosan tudjuk, vagy sokkal jobban tudjátok. Hát, és egész konkrétan egyébként 40 millió emberről van szó az USA-ban. Tehát 40 millió ember él státusz nélkül az USA-ban. És ugye ebből lett elvileg az a mostani Trump program alapján ilyen 10 és 20 millió között szeretné deportálni az embereket, ami nyilván nem fog sikerülni. De egyébként pont ma, vagy nem, hanem szombaton csapott össze Los Angelesben a rendőrség és a helyi latin közösség, pontosan emiatt, úgyhogy itt az egész konkrét káosz
vagy kaotikus helyzet látható már. De figyeljetek, amiről szerintem még beszéljünk, hogy szerintem az nagyon, nagyon megnyugtató, hogyha azt mondjuk, hogy optimálisan a káoszból rend lesz, és ez valami fajta ilyen, szerintem kicsit ilyen racionalizáció is a részünkről. Én is egyébként én optimista vagyok, és azt mondom, hogy igen, de hogy közben meg ugye van egy ilyen, hogy azért ezt így túl kell élni. Tehát, hogy mondjuk azok, akik ezt így nézik, és már nagyon elegük van, és már tényleg úgy érzik, hogy így repedezik az a mag, meg már minden problémájuk van, mert hogy ők már nehezen bírják ezt, hogy itt akkor mit is lehet csinálni. Ebben az esetben mit tudtok mondani? Tehát, hogy így, hogy mondjam, tehát, hogy az ilyenkor a túlélésnek mi a titka szerintetek? Tehát a kaotikus helyzetben lévő létben maradás, vagy életben maradás. Csak Csak egy még mondatot szeretnék ehhez hozzátenni, kicsit ilyen elméleti, hogy azért a káosz az egy archetipus, és hogy óriási energiák szabadulhatnak fel a káoszban, és ez megteremti a szabadságnak a terét, és ebben a térben lehet egy magasabb szervezettségű, újabb rendet kialakítani, szóval, hogy azért ijesztő is, de pont ez, amit a Rita is mondott, hogy a káoszból felszabadulnak olyan szintű energiák, maghasadás, ha már itt a mag izét használtuk, akkor tényleg, tehát itt óriási energiák lesznek, amiket látjuk politikailag is, hogy azt gondolom, hogy azért a jó felé való elmozdulásnak vannak jelei. uh-huh. Még csak egy dolgot ez a kitoloncoláshoz, hogy ez azért attól is függ, hogy az embert, hát hogy ahova visszatoloncolják, ott mi vár rá. Tehát azért aki tényleg mondjuk, mit tudom én, visszatoloncolják, és sajnos voltak ilyen történetek, hogy nem tudom, kiment a reptérről és lelőtték. Tehát, szóval, hogy van olyan tényleg, amikor mondjuk az azért nagyon más, meg maga az ember a saját migrációját is máshogy éli meg, hogyha azt mondja, hogy végül is én azért visszamehetek az országomba, vagy elmehetek máshova. Tehát azért az, hogy ez a kontroll, vagy a választás, hogy ennek a kérdése, hogy ez megmaradjon, az azért egy fontos dolog, hogyha azért az ember tényleg attól rettek, hogy rám a halál vár X helyen, és akkor lehet, hogy tényleg a halál vár rá, lehet, hogy nem, de ezt még nem tudjuk, mert ő ezt érzi. Aztán lehet, hogy majd kiderül, hogy azért nem, meg esetleg vannak lehetőségei, de ezek azért más, hogy mondjam, más pozíciókban vannak emberek, és ez szerintem ezért fontos ismerni, vagy ezért fontos dolgozni emberekkel, és megismerni ezt, meg behozni mondjuk egy terápiába, hogy ugye itt nem csak arról beszélünk, hogy az intrapsziché, meg az anyád, meg az apád, meg a stb., hanem tényleg megérteni, hogy valaki miben van, mert tényleg az nem mindegy. De hát ezt hogy tényleg van-e bármi, valami, ez a kontrollérzet, meg én mehetek máshova, meg stb. Mert azért van, amikor van, és van, amikor azért nagyon nincs. Tehát más, nem csak a papírok számítanak, hanem tényleg ez, hogy amikor beszélsz. Én dolgoztam olyan emberrel, aki állandóan ment, és alá kell írni, amikor kitoloncolásra vársz, be kell csekkolni, hogy te még mindig itt vagy, és majd jelent, majd amikor jönnek érted, és kitoloncolnak, te ott leszel, és akkor alá kell írni, így regisztrálni kell ilyen 2 havonta, és járt hozzám valaki, aki vígan csinálta ezt, és azt mondta, hogy végül is, hát ha engem visszatoloncolnak oda, akkor majd csinálok ott valamit, de hogy úgy nem szorongott tőle annyira, és volt, akinek meg milyen halálfélelme volt szabályosan attól, hogy neki be kell menni, és alá kell írni egy papírt, hogy ő még mindig a menekültügyi rendszerben van, és nem szívódott fel, úgymond, tudod, hanem benne van a rendszerbe. Tehát ezek fontos, ilyen nüanszok. Bocsánat. Hogy Azt meddig hiszem, hogy tart, meg meddig tart a káosz. ez az európai elegancia lehet, mert az amerikaiak nem váratnak, hanem betesznek az autóba, és a repülőtéren, vagy a repülőn találod magad, tehát hogy nagyon tehát nem tudod, hogy mi fog történni. Itt És börtön, és aztán repülőtér.
Igen, igen, és ugye én nem ismerek hál' Istennek olyat, aki magyarként élte ezt meg, de azért el tudom képzelni, hogy mármint, hogy már akkor is, amikor nem volt még ez a rendszer, akkor se volt könnyű nekik abban gondolkodni, hogy utazni az országban, mert ugye Andi, hogy hát ott élnek. Igen, ott élnek, teljesen működőképesek, autót vezetnek, családaik vannak, gyerekeik születnek, és ugye ez az egész generáció, amivel ugye az amerikaiak ott születtek, de nincs hová menjenek. Ők ott születtek, ott éltek, máshol nem éltek, és ki akarják őket toloncolni, de hát hová? Hát nekem itt a hazám. Tehát, hogy nagyon összetettek ezek a dolgok, és azt hiszem, hogy ez maga ez, hogy folyamatosan ebben a stresszben élni ezzel a gondol, ez már traumatikus. Tehát, hogy úgy, ahogy kérdezte Timi, hogy mit lehet most csinálni, már nem, hogy a régi traumákat feloldani, hanem a létező, folyamatosan ebben élek, ebben ébredek, akkor ezzel mit kezdek, és hát nyugodj meg, majd úgyis elmúlik, ez nem elég. Öm, Az, Nem tudom, hogy igen, nem, az mit, jutott mit válaszom eszembe, erre. igen, igen, az jutott eszembe most egyébként, hogy mennyire érdekes ez, hogy nyilván én is több ilyen embert ismerek, és nem csak magyarokat, tehát hogy más országokból is, és hogy majdnem mindig, amikor megkérdeztem tőlük, hogy igazából miért viselik el ezt a helyzetet, tehát hogy miért jobb nekik ilyen bizonytalanságban élni, mint mondjuk akárcsak az Európai Unión belül valamilyen identitást, tehát hogyha mondjuk magyarokról van szó, akkor nem Magyarország. És képzeljétek el, hogy majdnem mindig az a válasz, hogy ők úgy menekültek el, mondjuk például Magyarországról, de más országot is lehetne említeni, hogy lényegében a traumából menekültek ki, tehát hogy még mindig jobb nekik ebben a helyzetben lenni, mint visszamenni oda, ahol érte őket a trauma. Tehát, hogy olyan mértékben traumatizálódtak az országukban, hogy inkább elviselik ezt a fajta bizonytalan státuszt, mert a hétköznapokban a társadalmi atmoszféra az nem emlékezteti őket a traumára, sokkal kényelmesebben élik meg. Tehát hogy ez is egy nagyon érdekes dolog, hogy igen, hogy mikor, amit mondtál Laura, hogy mennyire nehéz visszamenni, és hogy vajon miért nehéz visszamenni, mert mondjuk tényleg szó szerint az életéről van szó, vagy esetleg olyan helyzetbe kell visszamennie, ahol a traumáiba megy vissza, vagy olyan környezetbe, amin ő már túl van, és felépített egy egészen másfajta identitást, és a másfajta identitást már nem tudja. Azzal az identitással már képtelen újra átélni azokat a traumákat, amit esetleg korábban. Tehát ez például szerintem nagyon gyakori, legalábbis az én ismerőseim, meg akikkel beszélek Amerikában, hogy legtöbb ember ezért marad. Tehát, hogy egyszerűen biztonságban érzi magát még mindig így is, inkább, mint hogy visszamenjen egy olyan helyzetbe, ahol lehet, hogy van státusza, viszont a traumáinak az emlékében és az újra traumatizáció félelme miatt nem akar ott lenni. Tehát ezek azért elég szerintem ilyen hátborzongató dolgok. Tehát, hogyha így belegondolunk, hogy igazából azért ezek ilyen nagyon valódi érzések, meg valódi pszichológiai problémák szerintem, amiről tényleg fontos lenne talán többet beszélni, meg hogy hagyni őket is beszélni róla például, mert hogy nem És beszélni. ilyenkor mit gondolsz, vagy mi a tapasztalat, hogy ők személyes traumák elől menekülnek, vagy társadalmi traumák elől? Mert talán nem mindegy, hogy És szerintem a kettő összekapcsolódik. Tehát én azt látom, hogy általában ugye a társadalmi traumák okozta családi traumák, vagy nagyon sokszor szerintem ilyen transzgenerációs traumák. Tehát, hogy én például azt érzékeltem folyamatosan, hogy nagyon hasonló, hogy van egy kicsit ilyen magyar sors, én nem szeretem ezeket így mm, ez ilyen romantizálni, de hogy van egy kicsit ez a bántalmazott társadalom, bántalmazó család, tehát, hogy a leggyakoribb szerintem ez a fajta, és akkor, hogy szinte egyformák a történetek valahol, és ebből valaki kimenekül, akkor sokkal jobban érzi magát egy olyan társadalom, ami nem bántalmazó társadalom. Tehát a társadalom maga nem bántalmazó, tehát nyilván az egyének, akik körülveszik sem olyan igen. mértékben bántalmazók. Hát lehet, hogy a transzgenerációs traumát nem akarja tovább vinni, ugye? Tehát ő azt találja ki, vagy azt érzi, hogy ugyanazon a sínen ő nem fog tovább menni, mint az ő anya, nagyanyja, mit tudom, micsoda, hanem ő egy egészen más, ugye, mint egy ilyen kiugrás az egész rendszerből, és egy másik rendszerbe próbál meg elmélyülni. Nekem volna egy másik kérdésem, és
Ez egy rövid kérdés, hogy vajon mit gondoltok, a minden káoszból jó rend lesz, mert itt mindenki nagyon optimista. Tehát a Én nem, kaotikus csak nem rendszer mertem jóvá vált. bevallani. Tessék, Én sem. Én nem, csak nem mertem bevallani, hogy ne sötétítsem be az egész a beszélgetésnek. Én csak ezt köszönöm, Andrea, én abba hiszek, hogy valami új lesz. De azt, hogy ez milyen, azt nem lehet tudni. Bevallom. Csak mondom, itt Én, annyira jól hangzott a tiétek, hogy inkább úgy voltam, hogy Én is azt mondom, hogy új rend. Az, hogy az új rend az mennyire lesz élhető, az kérdés. Én töretlenül optimista vagyok, mondjuk én terápiában is ugye a solution focused hiszem és vallom, tehát inkább előre nézek és a jó felé nézek. De hogy mivé lesz ez az egész, ez rajtunk is múlik. De az biztos, hogy a káoszból valamilyen új rend alakul ki. Nagyon érdekes, ugye visszatérve annyi mindent tudnánk még beszélni, még a következő 12 órában itt lennénk szerintem, mert nekem még az is eszembe jutott, hogy trauma és rend és káosz, hogy van egy másik hasonlat, amivel családterápiában éltünk, hogy a, a családnak a fekete báránya megrázza a családfát. Ő az, aki rázza a családfát. Ugye, hogy képzeld el, hogy ott van a bárány, és hogy a fának dörgöli magát tulajdonképpen, hogy sokszor az, ami úgy tűnik, hogy hát miért van az, hogy a mi családunkban van egy ilyen egyén, és miért van ilyen sok probléma, hát pont azért, mert hogy ez a status quo meg fog változni. Mindig meg fog változni, tehát hogy nem vihető tovább. És hogyha ezt egy kicsit hogy extrapoláljuk a társadalmi történetekre, vagy akár hát igen, ugye a társadalomra, hogy nem véletlenül történnek ezek a úgymond negatív dolgok, vagy miért is történik ez velem? Azért, mert egy új státusz fog megszületni ebből. Aztán, hogy mi lesz ebből az új státusszal, hmm, igen. Optimisták itt jelentkezzenek ebben a fertályba. Én egyébként azt gondolom, hogy a lehetőség már önmagában egyfajta levegő vagy oxigén. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy a káosz, ez egy kicsit arról is szól, hogy valami fajta olyan oxigénhiányos állapot, és hogy azután bármi jön, ott biztos, hogy több az oxigén. Az, hogy aztán azzal majd mit kezdünk, én is azt gondolom, Rita, egyetértek, hogy ez tényleg rajtunk múlik. Tehát szerintem minden ilyen változásnál a legeslegfontosabb önreflexió az az, hogy szükség van ránk. Tehát, hogy az egyénre szükség van ahhoz, hogy aztán mi történik majd. Ugye ez nyilván az igazi demokratikus gondolkodásmód, hogy a demokráciát mi építjük fel, és az új identitást is mi építjük fel, és nem helyettünk építik fel. Tehát, hogy szerintem én olyan szinten vagyok optimista, hogy én azt gondolom, hogy hiszek abban, hogy az ember szeretné felépíteni saját maga a következő identitását, és hogy lehet-e felé vinni a világot. Tehát én ilyen szinten igen, én is optimista vagyok. De ez jó, mert ez feltételez egy felelősségvállalást, nem? És szerintem van ebbe valami a sorsunkkal kapcsolatban is, amikor mondjuk elmegy valaki terápiába vagy analízisbe, hogy ezt így hogy vannak kérdései, hogy de miért én, például egy családban, és melyik volt az a mozzanat, vagy miért volt ez, és akkor vannak erről ilyen elméletei, amit hoz, és szóval, hogy szerintem ez, de hogy ott történik már valami, van egy kérdés, meg egy ilyenfajta, tehát már az ilyen kérdések alapján, hogy de én akarok valamit tudni, vagy meg akarom érteni, mert szerintem ez egy nagyon bonyolult dolog. Engem nagyon érdekelnek a transgenerációs traumák, és ez a része is, hogy ez most az, hogy mi történt a családommal, és ez a politikai rész, vagy a család, mert hogy talán ez nem ilyen vagy ez, vagy az, hanem hogy szűrődött ez át a családba, ezek a társadalmi traumák, és melyik volt az a gyerek, aki például ebbe a szerepbe került, ebbe a fekete bárány szerepbe, és miért ő, és hogyan történt, mi volt az a mozzanat, amikor ők így akár ilyen teljesen tudattalanul ezt a sorsot fölvették.
és azért most például dolgozom jó pár menedékkérővel, és mindegy, milyen kultúrából jössz, vannak kérdések az identitásodról. Tehát ez teljesen, ehhez nem kell a nyugati kultúrában meg sem. Tehát ezek tényleg kérdések arról, hogy de miért én, és ez miért volt, és akkor én születtem, akkor mi történt, és a szüleim. Tehát ez a felelősségvállalás, hogy ezeket megfogalmazzuk, meg kimondjuk. És szerintem én nem tudom, mennyire vagyok optimista, mert szerintem ez munka, amit bele kell fektetni, és az meg ilyen, tudod, egy lépést előre, kettőt hátra, megint egy kicsit előre, de van benne valami, egy ilyen, hogy akarjuk csinálni, akarjunk valamit csinálni, hogy az ember a saját sorsával valamit kezdjen, és már talán ne legyen úgy a passzív elszenvedője. Uh-huh. Igen, és hát ugye ennek, hogy értelmet adni, tehát hogy annak van értelme, hogy nem vagyok a passzív elszenvedője. Tehát szerintem itt ez is fontos, hogy ennek nyeressége van, ennek nagyon komoly nyeressége van. Tehát, hogy nem félelem kell, hogy kísérje azt, hogy nekem felelősséget kell vállalnom, az nem félelmetes, az nem valami elképzelhetetlen, vagy valami plusz teher, ami borzasztó, hanem hogy ez kifejezetten ez egy jó dolog, mert ennek nyeressége van, mert aztán nyilván annyi minden plusz jön vele, ö, hogy megéri. Tehát szerintem ez a másik, ami fontos, hogy azt... ö, uh-huh. A kicsit, egy nagyon Meg, kicsit már... Igen? még, Mondd csak, Rita. szóval Mondd. én csak annyit mondanék még, meg még lehet, hogy még mást is, de hogy most azt mondanám, hogy én lobbiznék a terápia mellett, mert hogy én olyan emberekkel találkozom, akiknek igazából most nem a nagyon súlyos traumaterápiára gondolok, hanem akár egy beszélgetés, egy terápiás beszélgetés is nagyon sokat tud segíteni az életében. Ugye nem tudom, hogy ki fogja ezt látni, ezt a felvételt, mert nem csak így magunk között beszélünk, és tudjuk, hogy milyen fontos a terápia, de hogy nem kell megvárni azt, amíg valami nagyon nagy törés történik. Tehát, hogy akár lehet, hogy ki kéne beszéljem magam, vagy rakjak már rendet a fejembe, hogy az energia, ami le van kötve abba a gubancba, szabaduljon fel, hogy előre tudjon vinni egyénként, hogy aztán egyénként tudjak a társadalom része lenni akár, tudod, tehát hogy így épüljön fel ez a piramis valamilyen formában, tehát hogy igen. Uh-huh. Ez itt a marketing, vagyis Igen, ez nem, itt nem, a nem, reklám nem, ez, helye. ja, igazából nem is marketing, hanem ez ugye, ami annak idején, amikor elkezdtük a beszélgetést, akkor az volt az ötletünk, hogy végül is, hogyha mi egymás között beszélgetünk, akkor az miért ne legyen nyilvános. Tehát, hogy amit mi itt megbeszélünk, az minket nagyon érint, meg nagyon érdekel, meg mindannyiunknak ilyen missziója, meg feladata, meg hétköznapokban ezen jár az agyunk, meg nem tudom mi, tehát, hogy ez a mi identitásunk része, hogy ezért neveztük el lélekbúvároknak, és nem pszichológus, hanem lélekbúvár, mert hogy tényleg olyanok vagyunk, mint aki, nem tudom, hogy így úszik a mélyben, és akkor néha lehet, hogy úgy érzi, hogy milyen megfullad, de aztán valahogy még így kijön belőle, szóval, hogy így, hogy mi magunk is küzdünk. És hogyha ezt így valahogy nyilvánosságra hozzuk, akkor sokkal jobban megismeretik az emberek azt, hogy milyen ez a világ. És ha úgy látják, hogy ebben van erő, meg pozitív energia, meg valami olyasmi, akkor ezáltal lényegében igen, egyfajta, hogy mondjam, reklámja is ez lehet, de hogy kicsit úgy tisztára szeretnénk, vagy tisztábbá akarjuk ezt a területet tenni, tehát ne ilyen mítoszok legyenek a körül, hogy akkor mi is a pszichoterápia, meg mi a pszichológia, hanem Pontosan, ez egy pontosan. Tehát, nagyon hogy ez a egy hétköznapi emberi embernek is dolog. elérhető kéne legyen, igen, igen. Pontosan, tehát, hogy bárki számára, illetve ez nagyon jó, Rita, amit mondtál, én ezzel nagyon egyetértek, hogy ugye azt mondják, hogy prevenciós is, tehát, hogy nem, tényleg nem arról kellene szólni, amikor valaki már annyira nagyon egyedül van, és már teljes krízisben, hogy csak akkor forduljon, hanem ez valójában egy önismereti forma, vagy egy ilyen, egyfajta, hát ilyen Eszköz, lélekművészet. eszköz, Eszköz, igen, az is lehet. De eszköz. hogy nagyon Ja. sok minden, hogy minket ugyanúgy foglalkoztatnak azok a hétköznapi problémák, mint akár a pácienseket, nem? Tehát, hogy ugyanaz, de lényeg, ugyanabban a világban mozgunk, és hogy ennek van egy ilyen nagyon, vagy egy ilyen kellemes dolog is, nem csak a feladat maga. Na, nem sokan lejár az időnk, vagy legalábbis mindig ilyen nagyon hosszúak lesznek a beszélgetések, és nagyon, tehát tényleg így nehéz nekünk így röviden beszélgetni, de nem baj, mert fontos. Szóval arról még egy kicsit beszéljünk szerintem, hogy
Öm, Tehát, hogy igazából, amikor küzdenünk kell ezekkel az ilyen identitás torzító tényezőkkel, mert szerintem azért ez még mindig fontos, és szeretek mindig egy kicsit belemenni ezekbe az ilyen konkrét problémákba. Tehát, hogy identitás torzítás, mondjuk propaganda, manipuláció, social media, csomó mindennen keresztül szerintem. Manapság ugye már ez az egész ilyen kapitalizmus által is, szóval annyi minden gazdasági tényezők, nem tudom, szóval millió felől jöhet ez a dolog, de akár egy bántalmazó, aki valahogy torzítani akarja az identitást, meg a létezésünket, tehát, hogy ti hogyan viszonyultak ezekhez a kérdésekhez? Tehát, hogy hogyan lehet szerintetek a legérthetőbben, vagy a legemberibben kezelni azt, hogy vannak körülöttünk olyan személyek, mozgalmak, nem tudom, politikai helyzetek, akik kifejezetten a félelmeket akarják erősíteni bennünk, és ez identitás torzuláshoz is vezethet. Tehát, hogy ezekkel a félelmekkel mit kezdjünk? Szerintem ez manapság az egyik legfontosabb kérdés. Hát Hogy én a melegeket tudom most uh-huh, rögtön szóba hozni, amikor a melegség, mint bűn, vagy mint uh-huh, kiemelkedik a közgondolkodásból. Tehát a megszokott gondolkodás, amikor beleolvad a melegség a teljes társadalmi értékrendben, és semmilyen különbség nincsen. Most, hogy újra fókuszálnak, főleg a transzokra, akkor újra nagyon sok lépést lépünk visszafelé, mert egyrészt ugye voltak ezek a nagyon reparatív terápiák, amivel meg akarták gyógyítani, hogyha megint a dolog középpontjába kerül, akkor ezek is elő fognak jönni. Tehát így sorozatosan mennek vissza évtizedeket ez a fejlődési folyamat. Csak azért, mert a társadalmi értékrendet próbálja meg a politika változtatni. uh-huh, Tehát, hogyha kiemelődnek, akkor a szomszédnak is kiemelődnek, hogyha ez attól függ, milyen meghatározást kap, akkor a társadalmi értékrendet hogyan változtatja át, milyen biztonságban lesz az egyén, mi történik vele, menekül, nem menekül, és akkor itt megint van a társadalom. Szóval ezek egyéni kérdések, de egyéni kríziseken fog keresztül menni. Tehát leszűrődik a politikai ítélet egy társadalmi értékrend változásba, és utána az egyénnek a krízisébe, amiben újra kell definiálni magát. uh-huh, uh-huh. Többiek? Lehet, hogy én még egy kicsit kérnék egy kis pontosítást abban, amit kérdeztél, Timi, Tehát, hogy mit hogy a kezdjünk a félelem, félelmek, tehát az ilyen konstruált félelmekkel mit kezdjünk? Tehát, hogy mit kezdjünk, mert ugye ezek, tehát olyan érve konstruáltak, hogy valamilyen szinten kívülről felerősített félelmek, amik aztán nyilván működnek az egyénekben. Tehát, hogy ezzel lényegében, tehát mi a legészszerűbb? Mi az a legészszerűbb eszköz szerintetek, amivel... Amúgy ez egy nagyon jó kérdés, mert én ezt a kérdést minden terápiás történetben vagy folyamatban felteszem, Uh-huh, hogy akármi a téma, most én nem feltétlenül újra azt mondom, hogy nagy társadalmi dolgokról beszélek, hanem személyes történetekről, hogy félelem alapú-e az, amit csinálsz, a döntésed, vagy szabadság alapú. uh-huh, Mert igen. ha félelem alapú, az csak tűzoltás. Az csak most éppen letakarom, most éppen elrótom, de akkor lesz valami más. Tehát, hogyha folyamatosan ebben a félelemben élek, akkor ott nem lehet egy fenntartható változást létrehozni, hanem megnézni, hogy mi az a döntés, ami szabadság alapú. Na most ez egy nagyon elméleti történetnek hangzik, de hogy ez így működik, mert akkor, amikor én megállok és végig gondolom, hogy ez egy ilyen önreflexiós folyamat,
hogy rájövök arra, hogy mennyire élek félelemben, akár attól, hogy most mit mond az anyám, vagy az anyósom, vagy a szomszéd, vagy a főnököm, vagy hogy most félelemből reagálok, vagy félelemmel döntök, vagy van-e szabadságom. Illetve ha van, akkor hogy tudok a szabadság felé fordulni. És megint ott tartok, amit az előbb mondtam, hogy ha magunkban létrehozzuk ezeket a változásokat, akkor ezek ugye a nagy számok ö, törvénye szerint hogy összeadódnak. Tehát, hogy úgy lesz ebből egy nagy változás, hogy minden egyes kicsi csillaghalat visszateszünk, lehet egyenként a tengerbe, amíg oda lehet ismeritek ezt a történetet a kisfiúval, aki a partra vetett csillaghalakat egyenként visszaviszi a tengerbe, és hogy megkérdezi az arra járó ember, hogy hát hogy gondolod, hogy hát ezeket meg tudod menteni, hát nem tudod mind megmenteni, hát nem, de ezt igen. Tehát, hogy egyenként hozzuk létre ezt a változást, és egyenként tegyem fel magamnak a kérdést, hogy ezt most félelemből teszem, vagy szabadság az, ami vezérel engem. És hogy tudok a szabadság felé fordulni, mozdulni. Akár kicsiben. Gyakoroljam azt, hogy most nemet mondok, vagy határt szabok, és újra mondom, nem extrém helyzetekben gondolkodom, mint hogy a menekültekről beszéltünk, de a hétköznapi dolgaimmal, hogy ne engedjem, hogy ez a félelem elhatalmasodjon fölöttem. Vagy Uh-huh. legalábbis kérdezzem meg magamtól, hogy ezt most miért teszem. Nekem Hát és hogy a ez az, ami terápiában segít. Tehát, hogyha valaki mondjuk ezt nem tudja, vagy neki abszolút. nagyon nehéz, akkor így van. Tehát még egy terápiát ebben abszolút tud segíteni, hogy megtalálja azokat az Mhm. utakat, ahol rátalál a saját szabadságára. Mhm. Ja. És akkor már nem egy vagyok a tömegben, akit manipulálnak, vagy akit félemlítenek, hanem én vagyok a Jancsi, vagy a Marika, vagy az akárki, akinek van véleménye, és ki tudom kapcsolni, és lehet, hogy beszélek még három emberrel, és így van egy ilyen pillangó effektus talán ebben, hogy ha én megváltozom, akkor attól más is meg tud változni. Nem tudom, hogy nektek mi a tapasztalatotok ilyen téren, hogy az a változás, ami személyenként megtörténik, hogy az azért tovább megy. Itt gyerekközösségben bullying kapcsán van tapasztalatom. És van is egy ilyen reklámfilm is, ahol befesti a vörös hajú kisfiút csúfolják, és a szöszi fiú befesti a haját vörösre, a menő fiú, és akkor mindenki már aztán elkezdi a saját haját befesteni vörösre, és ez olyan szép dolog, hogy iskolai közösségben többször is látok ilyet, hogy fel tudják egymást ugye így karolni a gyerekek. És ahhoz tényleg kell egy valaki, aki ezt így elkezdi. És számtalan ilyen történet van, ezek olyan szépek az üléseken is, amikor tehát pont az üldözött fél ül nálam, de mindig van valaki, aki először aki úgy oda megy hozzá, és megkérdezi, hogy minden jó, kéred a szendvicsen felét, és utána sokszor elkezd enyhülni ez a bántalmazó viselkedés. Úgyhogy Rita, csatlakozom. Edith, csak van némi, hogy mondjam, okunk optimizmusra, hogy valami jó csak megvillan, felcsillan. Van, van. Amit még ide tennék, ez csak ilyen lazán kapcsolódik, hogy sok-sok kliens van, aki tényleg üldözés ér, nem extrém szinten, mint amiről Laura beszélt, tehát ez a kivégzésre várok gondolatban minden nap, ezzel bevallom, hogy nekem nincs szakemberként tapasztalatom, enyhébb formákkal igen, és nekem az olyan megható, hogy sok kliensem elkezdett kertészkedni. Tehát ugye kérdezted Timi, hogy mi a túlélés eszköze, és akkor csinálok egy méhlegelőt, hiába, hogy most a transz emberek ellen fordul Amerika, és megtörtént esetek, vagy iszonyatos házfelújításba kezdenek, tehát ez bennem mindig egy ilyen csodálatot vált ki, hogy az építő ember valahol el tud ilyenkor indulni. Uh-huh.
de mondom, nálam most a kertészet, ami... Nem, átalakít és teremt. Így De van. azt hiszem, Igen, hogy ez, igen, ez nagyon. annyira, és ott van kézzelfogható, tehát, hogy elérhető, nem egy a gazdagnak kéne ahhoz lenni, vagy tudom is, én nem tudom megfizetni a terápiát, hát, de hogy vannak eszközök, amiket hozzáfoghat, úgy, ahogy mondod, hogy lehet, hogy és akkor már nem arra gondolok, hogy félelem, és de jó ég itt a világ vége, hanem arra, hogy milyen szép ez a virág, és milyen, tehát, hogy ez a már Igen, bocsánat, de ez a Solution Focusnak a története, ugye, hogy mi az, ami jó az igen, életemben, és akkor figyeljek arra. Nem szűnik meg a másik, de azért a közérzetem lehet, hogy teljesen megváltozik, hogyha azt figyelem, hogy mi az, ami jó az életemben. igen. Igen. Meg az, hogyha a melegektől rettegő szomszéd a meleg fiútól kapja a tulipánhagymát, ugye ott aztán átíródik ez, és az lesz, hogy de szép tulipánt adtál, és ugye ilyenkor néha hallom ezt, hogy hát azért rendes ember még, ha ilyen meg olyan csoporthoz tartozik is, tehát, hogy valahol néha egyszerűbb ö, más utakon, így úgy látom, ha kapcsolódnak az emberek, azért ott vagy ez a félelem pont, amiről beszélsz, Timi, akkor így rá lehet ébredni, hogy jó, hoppá, ezt valahonnan gerjesztették, mert hát egyszerűen csak adott egy tulipánhagymát, és élvezzük mindketten a látványát. És nem kell tőle félni. Tehát Uh-huh. ők azt mondják, hogy igen, de hát én mégsem félek, tehát akkor valószínűleg nem kell tőle félni, és akkor az átírja az egészet. Persze. Igen. Jó, na, hát van még valami, amit szeretnétek elmondani? Mert hogy lassan a végére értünk a mai beszélgetésnek, de bárkiben valami benne marad, mondjátok, mert hát, hogyha ami nagyon fontos gondolat, nem? Jó. Hát akkor köszönöm szépen nektek, nagyon jó volt, és ilyen sokan voltunk, és annyiféle gondolat volt, és tényleg olyan izgalmas, hogy milyen sokfélék vagyunk, meg milyen sokféleképpen látjuk a világot, úgyhogy köszönöm nektek, Edith, Laura, Krisztián, Rita és Andrea, nagyon köszönöm, hogy itt voltatok, és Köszönjük, Timi, az összeszervezést és az összefogást. Köszönjük. nagyon Igen. szívesen, és akkor Nagyon jó kérdések voltak, gondolatébresztőek, Timi. Köszi. jó, jó, szívesen. Szóval akkor folytatni fogjuk, jó? Folytatjuk máskor is, úgyhogy nézzetek minket, alul fel tudtok iratkozni, hogyha szeretnétek mindig tájékoztatást kapni, hogy mikor lesz a következő beszélgetés. Jó, ott alul van egy link. És akkor mindenkinek nagyon szép nyarat még, ami hátra van. Jó? Sziasztok, köszönjük! Köszönjük. Szia. Köszönjük! Sziasztok!